Sziasztok, és nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Az özönvíz elképzelése talán az egyik legnagyobb közös motívum az emberi történelem folyamán, és számos paradigmikus kérdést vet fel az emberiség archaikus alapjait kutatva. Sok szempontból nincs ettől érdekesebb téma. Így arra gondoltam, hogy összeszedem lehetőleg az összes írásos legendát, amely beszámol egy teljes földet vagy azt részlegesen beborító kataklizmikus özönvízről. Illetve természetesen majd szeretnék ezekre természettudományos aspektusokból is reflektálni, érvelni. Nos, az özönvíz szó hallatán sokaknak először minden bizonnyal Noé bibliai története. Egy csodálatos, esetleg egyenesen hihetetlen mese juthat az eszébe, de egy dolog bizonyos, hogy a legtöbben már hallottunk erről a témáról. De ami önmagában ettől is jóval érdekesebb, hogy a Föld csaknem minden pontján ismeretes egy történet, amely egy teljes vagy legalább részleges olyan árvízről számol be, amely újra formálta az emberiséget, és ezáltal nagy hatással volt a világ történelmünk alakulására. Ebben a videóban szóval alaposan végigjárjuk, hogy mi az emberiség egyik leghíresebb legendájának alapja, mik a pontos történetek, és vajon tényleg a valóság része volt egy koron bekövetkezett, hatalmas, addig és azóta sem látott víztömeg. Egy globális, kataklizmikus, halálos történetet szeretnék feltárni, a vízözön legendáját. Először is végigvesszük tételesen a különböző civilizációk kultúráiból fennmaradt özönvíz történeteit, szóval eleinte megismerkedünk egymás után ezekkel a mítoszokkal. Egy olyan antológiai jelleggel, hogy legyen egy képünk összefüggéseiben. Mégis honnan erednek ezek a legendák? Illetve megnézzük azt is, hogy ezek a történetek mennyiben egyeznek vagy különböznek. Feltárjuk majd a zsidó-keresztény bibliai Noé özönvíz történetét, a mezopotámiai Utnapishtim özönvíz történetét, az indiai Manu özönvíz történetét, a maja Popol Vuh szövegözönvíz történetét, az azték Tata özönvíz történetét, érinteni fogjuk a megany indián törzs saját egyéni özönvíz történetét, a számos afrikai törzs özönvíz történetét, a polinéz Maori Tafhaki özönvíz történetét, a számos polinéz nép egyéb özönvíz történetét, a görög Deukalion özönvíz történetét, a skandináv Bergelmir özönvíz történetét, valamint meg lesz említve a finn, a szláv és a japán özönvíz történet is. Ezeknek a népeknek a kulturális hátterét az özönvíz mítoszok teljes körű megértéséhez ecsetelni fogom, de csak annyira, amennyire éppen szükséges a téma megértéséhez. A megemlítendő kultúrák teljes szellemi bemutatására majd külön videókat készítek, ugyanis mindegyik megér egy külön saját fejezetet is. Nos, talán nincs sok téma, amely ettől jobban foglalkoztatná a közös ősi kollektív vagy más néven egyetemes történelem kutatóit. Így mindenképpen érdemes foglalkozni vele, még ha csak érintőlegesen is. Minden esetre érdemes tisztában lenni azzal, hogy ezeket a legendákat egy valódi esemény ihlette-e, vagy csak a kollektív tudat által alkotott ősi fantazmagóriát látjuk különböző nyelvek, különböző elbeszéléseiben élni. A történetek ecsetelése után a videó vége felé megnézzük a történelmi, archeológiai és minden egyéb olyan tudományos aspektust a vízözön témájával kapcsolatban, amely igazolhatja vagy cáfolhatja az emberiség eddigi legnagyobb tömeges kihalásának okát. Szóval, tartsatok velem! Nézzük először Noé, azaz a Tóra és a Biblia ószövetségi özönvíz történetét. A judeo-keresztény kultúrkör narratívája, azaz Noé bárkájának története a bibliai hagyomány egyik alapja, ha a bibliai kronológiát és a kontinuitást nézzük. Ez a történet egy olyan minden beborító és egyértelműen gyilkos víztömegről számol be, amelyet maga Isten, Jahve küldött az emberiség ellen, hogy azt elpusztítsa minden más élőlénnyel egyetemben. Ennek egészen egyszerű oka volt, ugyanis addigra állítólag elburjánzott a gonoszság és a blaszfémia, amely a Genezis, azaz Mózes első könyve szerint akkorra már az egész földet beterítette. A történet szerint egyedül Noé, a családja, illetve minden állatfajból egy minimális populáció menekült meg egy hatalmas bárka által. A Genezis, azaz a Mózes első könyvének 6. fejezetétől egészen a 10. fejezetéig ennek a történetét írja le a Biblia, amely által megtudhatjuk, hogy mi volt az isteni csapás előzménye, hogy miért pont Noét választotta ki Isten a feladatra, valamint hogy pontosan hogyan alakult a túlélése a bárkára kerülő személyeknek.
Noé a bibliai történet szerint Ádám, azaz az első ember ükunokájának a fia volt. Másképpen megfogalmazva a 10. generáció, aki emberként a földön élt. De íme felsorolom az ő családfáját. Neki először is 3 fia volt, akiket név szerint ismerünk, és akiknek ismerjük a leszármazottait. Ők voltak először is Káin, másodszorban Ábel, harmadsorban Sét. Noé egészen pontosan Sét leszármazottja volt a következők szerint. Ádám, Sét, Énós, Kénán, Mahalalel, Jared, Énók, Matuzsálem, Lámech és Noé. Ádám és Noé között a Biblia szerint mintegy 1056 évnyi korkülönbség volt, amely évezredes korkülönbség mintegy 10 generációra vetítve annak volt köszönhető, hogy a hagyomány és a feljegyzések szerint a vízözön előtt az emberek sok évszázadig éltek. Ez minimum 300 évet jelentett, de nem volt ritka 800 vagy akár 900 éves kor sem. A már említett Matuzsálem volt az, aki a legtovább élt. Ő egészen pontosan Noé nagyapja volt. Az ő 969 éves korát matuzsálemi kornak nevezzük, amely fennmaradt a modern kori nyelvben is, és az elképesztően régi vagy nagyon öreg dolgokra használjuk ezt előszeretettel, jellemzően élőlényekre. És ilyen például a matuzsálemi fenyőfa, amelyet más néven Giganticus sequoiának, vagy latinul Pinus longoiacának is neveznek. Ez a fa még a mai napig él. Utah államban található az Egyesült Államok területén, és életidejét közel 5000 évre becsülik. Szóval a fa a videó elkészítésekor mintegy 4856 éves. Visszatérve Noéra, Noénak 3 fia volt, akiket Sémnek, Hámnak és Jáfetnek neveznek. Emellett a bárkában túlélőként voltak azok feleségei, valamint Noé felesége. A nők neveiről nem sokat tudunk, illetve a kanonizált Biblia konkrétan nem is tesz említést Noé feleségének nevéről, valamint a fiainak feleségeinek nevéről sem. Ellenben bizonyos apokrif, azaz rejtett keresztény iratokban, valamint a zsidó rabbinikus irodalomban felbukkan a neve, amely például a Midrás zsidó hagyomány szerint Naamá volt. Ő egészen biztosan Lámek lánya lehetett, aki Noé sokadik unokatestvére Káin leszármazási vonalán. Noé bárkája egészen pontosan 137 méter hosszú volt, 22,8 méter széles és 13,7 méter magas. A kanonikus narratíva szerint ezt a méretű bárkát Noé építette az isteni precíz utasítások alapján. Ezek egészen pontosan a következők voltak. Csinálj magadnak bárkát góferfából. Készíts rekeszeket a bárkában és vond be kívül-belül szurokkal. Így készítsd el. A bárka hossza 300 könyök legyen, szélessége 50 könyök, magassága pedig 30 könyök. Ablakot is csinálj a bárkára, egy könyökre hagyd azt felülről. A bárka ajtaját az oldalára helyezd. Készíts bele egy alsó, egy középső és egy felső emeletet. Mert én özönvizet fogok hozni a földre, hogy elpusztítsak minden élőlényt az ég alatt. Minden el fog pusztulni, ami a földön él. Ez a szöveg a Mózes első könyvének, azaz a Genezisnek a 6. fejezet 14-es, 15-ös, 16-os és 17-es verse volt. A felkérés után a 7. fejezetben Isten ecseteli, hogy mi lesz a megmenekülés és a társadalmi újjáépítés folyamata, amelyet követően minden földön lévő élőlény, amely nem tartózkodik a bárkában, meghal. Az özönvíz érdekessége, hogy a bibliai beszámolókban azt olvashatjuk, hogy ebben az időben a felhők szintjén egy hatalmas vízréteg, egy amolyan vízburok lehetett, amely csapadék tömeg alább hullott az özönvíz idején. Ezt egy amolyan hatalmas, egybefüggő felhőnek is lehet tekinteni. Nos, erről a képről vannak alternatív elképzelések is, amiről majd fogok csinálni egy teljesen különálló videót, amiben megemlítem többek között Kent Hovind munkásságát is. Ezen bizonyos boltozat feletti vizek mellett beszél tovább a Biblia azokról a vizekről is, amelyek a föld alól jöttek elő, és amelyek a bizonyos mélyből törtek a felszínre. A felülről és alulról jövő vizek összessége eredményezte a nagy vízözönt, amely képes volt a teljes földet beteríteni, legalábbis a beszámoló szerint. Ahogy említettem, ez a történet szerves részét képezi és mélyen beleívódott a zsidó-keresztény kultúrába. Azonban nem egyedülálló a történet eredete. Emellett figyelemre méltóan hasonló, lényegükben teljesen megegyező és azonos árvíz történeteket lehet fellelni különféle ősi civilizációk történetében világszerte.
Ezek között vannak olyanok is, amelyek bizonyítottan nem találkozhattak egymással, nem érintkezhettek, mielőtt még a saját kultúrájuk részét képezte volna. A mezopotámiai Gilgames eposztól kezdve a hindu mitológiában lévő Manuról szóló mesékig. Ezek az elbeszélések egytől egyig osztanak egy közös, alapvető elemet, mégpedig egy kataklizmikus özönvizet, amelyet csak néhány személy él túl, illetve amely egy beavatkozás eredménye lehetett. Ez a különböző kultúrák közötti elterjedtség érdekes kérdéseket vet fel eredetükkel és igazságaikkal kapcsolatban. Ugyanis felmerül a teljesen jogos kérdés, hogy ezek a történetek egyetlen monumentális történelmi esemény eltérő értelmezései lennének-e. A kérdés, hogy ezek az igazság részei, vagy a valóság részei, esetleg komplementer halmazba tartozik-e. Visszatérve Noé bárkájának bibliai elbeszélése, amit a Mózes első könyve vagy más néven, ahogy a Teremtés könyve meséli, egy részletes és koherens történet, amely összefonja az emberi ítéletet, az emberi erkölcsi hanyatlást és a megváltás témáit. És bár eddig direkt nem említettem, de érdekes módon ez a történet olyan emberfeletti lények létezését vezeti be, mint amilyen Énok könyvének figyelői. Azok a démoni entitások, amelyek eredeti pozíciójukat elhagyva egymással szövetségre léptek, és lejöttek hozzánk az emberekhez, szintén emberi alakot öltve, hogy a nőkkel szexuális kapcsolatra lépjenek. A történet szerint általuk jöttek létre az ősi óriások, a félig ember, félig angyali lények, a nefilimek. Őket bizonyos kultúrák tündéreknek vagy ártó szellemeknek is neveznek. Ez a narratíva misztikummal ruházza fel az amúgy is gazdag történetet. A figyelők és a hibridek aspektusa megihletett bizonyos személyeket a történelem folyamán, amelyek között van az igen gazdag fantáziával bíró, alternatív szempontból figyelő Erich von Däniken is, aki logikus következtetések mentén köti össze az ősi földön kívüli észleléseket, és az ezeket megörökítő, valóban érdekes művészeti alkotásokat. Erich von Däniken most mindössze ennyiben kapcsolódik az özönvíz témájához, és jelenleg nem szeretnék részletesen kitérni rá, csak gondoltam, hogy érdemes felületesen megemlítenem a nevét. Vele egy külön videóban tervezek majd foglalkozni. Nos, a bibliai kontextusban a figyelőket gyakran bukott angyaloknak nevezzük, vagy a már említett bizonyos görög daimon, azaz démon kifejezéssel illetjük. Ők azok, akik leszálltak a földre, és kapcsolatba léptek az emberekkel. Ezután tanították őket, és az erőszakos, gonosz utódaikon túl ők voltak azok, akik közvetlen módon járultak hozzá az emberi erkölcsi romláshoz. Van egy beszámoló, amelyet szintén csak megemlítek, azonban szintén egy külön videót fogok szentelni neki. Ez Énok könyve, vagy egészen pontosan könyvei. A beszámoló feltárja, hogy ezek a figyelők pontosan miket tettek, mi volt az eredeti feladatuk, hogyan és mikor szálltak szembe az elhivatásukkal, és miként alapozták meg azt a környezetet a földön, hogy azt azonnali hatállyal el kelljen Istennek pusztítania. Velük párhuzamosan érdemes látni, hogy léteznek bizony olyan kultúrák, amelyek legendáiban és egyes vallások történetében szerepelnek egyfajta extraterresztrális lények, más néven földön kívüliek, amelyek a földi életet meglátogatva azon változtatva, de legalábbis arra hatást gyakorolva technológiai és filozófiai tudást hagytak maguk mögött. Vannak történetek, amelyek a bibliai elbeszéléssel megegyező módon arra utalnak, hogy ezek a földön kívüli, nem a világból származó lények közösültek az emberekkel, és szintén egyfajta hibrid utódokat hoztak létre. És bár ezek között a történetek között rengeteg eltérés van, azonban az említett nefilim megnevezés azokra az óriásokra utal, amelyek a bibliai kánon részét képezik Noé történetével. A zsidó-keresztény kultúrkörben ismert nefilimek mellett megemlíteném a sumer mitológiában szereplő Annunakikat is. És persze a külön videót igénylő kutatókat, akik nagy erővel kutatták a mezopotámiai babiloni témát. Közöttük van Samuel Noah Kramer, Thorkild Jacobsen, Stephanie Daly, Jeremy Black, Anthony Green, valamint természetesen az alternatív Anunnaki kutatók Zecharia Sitchin és Erich von Däniken. Az Anunnakik a mezopotámiai sumér és akkád nyelvű szövegek szerint az égből érkeztek a földre. Az ősi szövegek szerint ezek az istenek részt vettek az emberi civilizáció megteremtésében és tudást adtak az embereknek. Néhány modern elmélet szerint az Anunnakik földön kívüliként is értelmezhetőek.
Az ősi hindu írásokban, például a Mahábhárátában és a Rámájánában szintén találhatók bizonyos történetek égi kocsikról, vímánákról és más világi lényekről, akik kapcsolatba léptek az emberekkel. Ezek a vímánák repülő járművekként vannak leírva, és néhány interpretáció szerint ezek földön kívüli technológiát jelenthetnek. Ezzel párhuzamosan a kínai mitológiában az égi sárkányok és az égi emberek gyakoriak. Ott van például Chang'e, a holdistennő, akinek történetében isteni lények látogatnak a földi világba, és gyakran különös technológiai képességeket tulajdonítanak nekik. De ott vannak a nyugat-afrikai dogonok is. A dogon törzs mitológiájában fontos szerepet játszik a Sirius csillagrendszer. A dogonok állítása szerint ősei kapcsolatba kerültek egy földön kívüli civilizációval, akik a Sirius B csillagképből érkeztek és csillagászati tudást osztottak meg velük. A valóban nagy érdekesség velük kapcsolatban, hogy az asztronómiai leírásuk meghökkentően pontosnak bizonyult, amelyet a modernkori kutatók igazoltak. Ez csak egy pár példa volt a tucatnyi földet érő legendák sokaságából, amelyek egyfajta földön kívüli lényekről számolnak be, illetve arról, hogy ezek az intelligens lények kapcsolatba léptek az emberekkel. Ez az intermezzót azért szúrtam ide be, mert fontosnak tartottam, hogy Noé történetét kontextusba helyezzük, ugyanis ez is egy aspektusa, amelyek szintén megerősítve vannak, de legalábbis párhuzamba vannak állítva más kultúrák elképzeléseivel. De az özönvíz történetek közül még mindig az elsőnél tartunk, Noé történeténél. Fontos, hogy haladjunk, így most térjünk vissza a nefilimekre. Ezek a vad és istentelen lények, vagy más megfogalmazás szerint démoni istenfiak, a figyelők, valamint az emberek női egységéből születtek. Ahogy említettem, ezen lények jelenléte vezetett a földön tapasztalható, fokozódó bűnösséghez és az általánosságban vett erkölcsi romlottsághoz, ami önmagában megteremti az igényt az ezt követő isteni beavatkozásra. Ahogy a történet kibontakozódik, Isten megfigyeli az emberiség széles körben elterjedt gonoszságát és istentelenségét. Ezt a hanyatlást a nefilimek és a figyelők tettei tovább súlyosbították. A korrupciót megtorlandó Isten úgy döntött, hogy egy katasztrofális árvízzel megtisztítja a földet. Mindeközben a bibliai beszámoló főhőse, Noé, az isteni ítélet közepette az igazság jelző fényeként áll. Így őt választotta ki a mindenható arra, hogy újra benépesítse a földet. Felmerülhet azonban a kérdés, hogy ez miért is lehetett így? Miért pont Noé? Nos, a beszámoló arról számol be, hogy az Istenbe vetett megingathatatlan hite az erkölcsi fedhetetlensége alapján lett kiválasztott. Semmi több. De mondhatnánk esetleg azt is, hogy az ő dédapja Énok volt az első próféta a földön, aki Istennel járt, és aki testében vitetett el. Énok valamiféle igazságos tudást is hátrahagyhatott a leszármazottaira, amelyet Noé megörökölhetett, és ez is talán kapcsolatban lehet, ezzel is magyarázható talán a Noé és Jahvé közti nagyon szoros kapcsolat. Ahogy a pusztító árvíz egyfelől alápullott az égből, másrészről felemelkedett a föld alatti mélységekből, az elnyelte a földet és kiírtott rajta minden életet. Jahve ígéretéhez hűen. Azonban nem teljesen egyértelmű a történet a nefilimekkel kapcsolatban. Bár azt írja a Biblia, hogy itt elpusztultak, de utal arra a későbbiekben is, hogy valószínűleg valahogy túlélhették ezt az egészet. Ugyanis később is találkozhatunk olyan lényekkel, amelyek ezekre a nefilimekre hasonlítanak, vagy megegyeznek velük. Nos, Noé özönvizéről meglepően pontosan számol be a Biblia, miszerint az esőzés ideje 40 nap és 40 éjjel volt. A víz emelkedésének ideje 150 nap, amelybe bele van értve az esőzés ideje is. Az apadás kezdetének ideje a 150. nap elteltével kezdődött. Az első szárazföld megjelenése 7 hónap és 17 nap után következett be. Az az idő, amelyet Noé, a családja, valamint a bárkában lévő állatok a vízen töltöttek. Mindösszesen 1 év és 10 nap volt. A szárazföldet érést követően Isten a történet szerint egy szivárvány formájában kötött szövetséget az emberekkel, miszerint ő soha többé nem fogja ilyen módon csapással sújtani a földi élővilágot. Nos, a Biblia szerint Noé bárkája az özönvíz után az Ararát hegyén feneklett meg. A Mózes első könyvének, a Genezisnek a 8. fejezet 4-es versében ezt olvashatjuk. A 7. hónap 17. napján a bárka megfeneklett az Ararát hegyén. Ez az állítás sok kutatót és vallási csoportot késztetett és késztett a mai napig arra, hogy megpróbálják azonosítani a pontos helyszínt.
Bár azt hihetnénk, hogy ez egy egyszerű feladat, a valóság ettől árnyaltabb, és azt is elmondom, hogy miért. Fontos látni, hogy bár a beszámoló látszólag egy egészen egyszerűen meghatározható, pontos helyszínre utal, az Ararát hegyen nem egy adott hegy. Elsősorban azt gondolhatnánk, hogy az ókori Arméniában található Ararát hegyre vagy régióra vonatkoztatható, de ez sem feltétlenül van így. Az idők során számos elmélet született a bárka földetérésének pontos helyéről. Szeretném ezeket kivonatosan megemlíteni. Az Ararát hegység Kelet-Törökországban található, közel az örmény és az iráni határhoz. A hegység legmagasabb csúcsa több mint 5100 méter magas, és ez egyik legnépszerűbb helyszín, amelyet Noé bárkájához kötnek. Azért ezt említem először, ugyanis ez felel meg leginkább a bibliai szövegnek. Több keresőexpedíció, többek között Ron Wyatt is azt állította, hogy megtalálták a bárka maradványokat, vagy az ahhoz kapcsolódó alakzatokat ezen a területen. Azonban azt is érdemes szem előtt tartani, hogy a hegységet a későbbi időszakokban nevezték Ararátnak, és nem biztos, hogy azonos a bibliai Ararát hegyével. Ott van a Duru-Pinar formáció Törökországban. A Duru-Pinar formáció egy Ararát közelében található, különös alakzat, amelyet sokan maga Noé bárkájával azonosítottak. A formáció alakja egy bárkaszerű hajóhoz hasonlít, és vannak bizonyos régészek, mint a már említett Ron Wyatt is, akik azt állítják, hogy ez egy mesterségesen épített szerkezet, nem pedig egy természeti képződmény. És bár erre még akár azt is mondhatnánk, hogy na hát akkor megvan oldva a rejtély, de fontos látni azt a tényt, hogy a geológusok ezt egyértelműen megcáfolták. És azzal érvelnek, hogy a Duru-Pinar formáció egy valójában természetes geológiai képződmény, nem mesterséges, nem lehet emberi eredetű. Ott van a Zagros hegység Iránban. Egyes kutatók szerint a bibliai Ararát hegye leginkább az iráni Zagros hegységhez kapcsolható. Az ókori Ararát régió kiterjedhetett Irán nyugati részére is, így nem zárható ki egyértelműen az a terület sem. Több szakértő szerint itt érhetett földet Noé bárkája, azonban a bibliai szöveg nem utal közvetlenül erre a területre. Így nem határozható meg pontosan, hogy erről lehet-e szó, másrésztről azonban nem kizárható. Ott van az örmény felföld területe Örményországban. Az Ararát régió gyakran az akkori Arméniával azonosítják, ahogy már említettem, ez azonban az örmény felföld nagy részét magában foglalja. Az ókori források és a Biblia földrajzi leírása szerint Ararát egy nagyobb régiót jelenthetett. Nem kizárólag a mai Törökország Ararát hegységét. És persze így egy nagyobb sugarú területre is igaz lehet a megnevezés. Azonban sajnos itt sincs konkrét bizonyíték a bárkára. Így gyakorlatilag meghatározhatatlan, és bár nem igazolható, de nem is cáfolható az elmélet az örmény felfölddel kapcsolatban. És most megemlítem az utolsó lehetséges helyszínt, mégpedig a teljes Kaukázus hegységet. Néhány alternatív elmélet szerint a bibliai Ararát hegy kifejezés a Kaukázus hegység egyes részére utalhat. Nos, ezt a következtetést alátámaszthatja a logikus feltételezés, miszerint az özönvíz utáni népek migrációja a Kaukázus irányába is történt. Azonban természetesen ezen a területen sincs konkrét régészeti bizonyíték, amely a Kaukázus hegységéhez köthetné Noé bárkájának történetét. És azért is említettem utoljára ezt a helyszínt, ugyanis konszenzuálisan erre van a lehető legkisebb esély az összes többi közül. Nos, most pedig térjünk rá a második olyan forrásra, arra a civilizációra, amely történetében szerepel egy mindent elnyelő vízözön, amely szoros párhuzamba állítható a bibliai Noé bárkájának történetével. A Gilgames eposz és a benne szereplő özönvíz legenda egészen pontosan a mai Irak területén lévő ősi mezopotámiai sumér és akkád hagyományokhoz kapcsolódik. De a későbbi babiloni változatai révén bizony nevezhetjük babiloni kulturális örökségnek is. Fontos látni, hogy az eposz egyes részei több ezer éves fejlődési folyamat eredménye, és mielőtt belevágnék a mezopotámiai özönvíz történetbe, először ejtenék pár mondatot arról, hogy egyáltalán kik is voltak a sumérok. A sumér civilizáció az emberiség egyik legkorábbi ismert civilizációja, amely a mai Dél-Irak területén a Tigris és az Eufrátesz folyók között, vagyis a Mezopotámia régió déli részén alakult ki. A sumér civilizáció körülbelül időszámításunk előtt 4500 és 4000 körül kezdett kialakulni az Uruk-kor idején.
A legnagyobb virágzását időszámításunk előtt 3100 és 2350 közötti időszakban érte el, amikor városállamai például Ur, Uruk, Lagash, Eridu vezető szerepet játszottak a térségben. Az időszámításunk előtt 2000 körüli időszakra a sumérok politikailag és kulturálisan egyszerűen elhalványultak. Miután az akkádok, majd az amoriták és az asszírok integrálták őket birodalmaikba. Ahogy említettem, a sumér civilizáció a mai Dél-Irakban, a Tigris és az Eufrátesz folyók alsó szakaszában helyezkedik el, a Perzsa-öböl közelében. Így, hogy már van egy kis fogalmunk arról, hogy milyen környezetről van szó a sumér civilizációval kapcsolatban. Térjünk rá arra, hogy pontosan mi is az a sumér eredetű, vagyis mezopotámiai özönvíz történet. Ehhez pedig a bizonyos Gilgames eposzhoz kell fordulnunk. A Gilgames eposz az ókori Mezopotámia egyik legrégebbi ismert epikus költeménye, amely az emberiség első nagy irodalmi alkotásai közé tartozik. Ez egy mítikus történet, amely Gilgames, Uruk legendás királyának életéről, kalandjairól, barátságáról és legfőképpen a halhatatlanság kereséséről szól. Ahogy az könnyedén kitalálható, az eposz főszereplője Gilgames. Ő 2/3 részt Isten, 1/3 részt ember, és természetesen ő egy király. Az eposz központi témája Gilgames és barátja Enkidu közös kalandjai. Sajnálom, de spoilereznem kell, miszerint Enkidu a történet folyamán meghal, amely esemény jelentőségét az eposz igencsak kiemeli. Illetve központi téma maga Gilgames útja, maga a halhatatlanság titkának keresésére. És ezzel kapcsolatban érünk el Utnapishtim történetéhez is. Fontos szem előtt tartani, hogy a Gilgames eposz feltételezhetően nem egyetlen szerzőműve, hanem hosszú idő alatt fejlődött ki a sumér kultúrában. És több szerzőnek köszönhetjük a teljes narratívát. Nos, tudhatjuk, hogy már időszámításunk előtt 2100 körül is léteztek sumér nyelvű történetek Gilgamesről. Ezek többnyire önálló, különálló legendák voltak, amik között van például Gilgames és Huvava története, vagy Gilgames és az égi bika története is. Standard verzió, azaz a kanonikus eposz, ha úgy tetszik, legismertebb változata időszámításunk előtt 1200 körül készült el, akkád nyelven, vagyis csak nem egy évszázaddal a sumér hanyatlás után. Ezt a változatot gyakran Sinleki Unini nevéhez kötik, aki feltételezhetően összeállította és megszerkesztette a történeteket. Szóval nem ő írta, hanem ő volt az, aki összeszedte és összefonta egyetlen eposszá Gilgames legendáját. Ennek köszönhető, hogy a Gilgames eposz az évezredek folyamán több nyelven és formában is fennmaradhatott. A fennmaradása elsősorban ékírásos agyagtáblák feljegyzéseinek köszönhető. Ezeket Mezopotámia különböző területein találták meg. A legismertebb és legteljesebb változatot Assur-banipal asszír király könyvtárában, Ninévében találták meg az 1850-es években, amely verzió 12 agyagtáblából áll. A táblák többsége sérült, ezért a szöveg nem teljes, de az elveszett részeket más forrásokból, például sumér töredékekből és más akkád változatokból rekonstruálták. Amellett, hogy a Gilgames eposz tartalmaz egy bibliai narratívával lényegében megegyező történetet, Utnapishtim özönvíz történetét, vajon miért is annyira fontos ismerni ezt az eposzt? Ugyanis ez volt az első olyan ismert epikus irodalmi mű, amely mítikus és filozófiai kérdéseket tárgyal, és mély betekintést enged Mezopotámia nagyon mély vallási, társadalmi és kulturális világába. Nagyon fontos továbbá megjegyezni, hogy az eposz számos későbbi műre, például a komplett görög mitológiára és a teljes világirodalomra is paradigmikus hatást gyakorolt. Nos, nézzük a Gilgames eposz bizonyos özönvíz történetét. Utnapishtim története a Gilgames eposzban a halhatatlanság keresésének kulcsfontosságú része, és az ókori mezopotámiai özönvíz mítoszának legismertebb változata. Utnapishtim akkád nevén Utnapishtim sumér megfelelője Ziuszudra volt. Az özönvíz egyetlen emberi túlélője a történet szerint, akit az istenek halhatatlansággal jutalmaznak meg. Őt a Gilgames eposz 11. tábláján találjuk meg, amikor is Gilgames megtalálja és beszél vele. Azért, hogy megtudja, felfedje végre a hőn áhított halhatatlanság titkát. Nos, Gilgames barátja Enkidu halála után a király mély gyászba zuhan és szembesül saját halandóságával. Ebből adódik, hogy Gilgames útra kell, hogy megkeresse Utnapishtimet, aki halhatatlanságot nyert az istenektől, hogy megtudja, hogyan érhetné el ő is ezt az állapotot.
A nagyon hosszú és veszélyes útja végén Gilgames találkozik Utnapistimmel, aki a távolban, egy mítikus helyen él, a világ szélén. Utnapistim ezután elmeséli Gilgamesnek saját történetét, hogy miként nyerte el a halhatatlanságot egy bizonyos özönvíz után. Utnapistim elmondja, hogy az istenek tanácsot tartottak, és úgy döntöttek, hogy az emberiséget egy hatalmas áradás útján elpusztítják. Az istenek döntése mögött az emberiség meglehetősen zajos és bűnös élete állt. A Pantheonban lévő istenek vezetője, Enlil volt az, aki elhatározta és felvetette, hogy az emberiséget el kell pusztítani. Az istenek egyik tagja, Ea, vagy más néven Enki, aki az emberiség védelmezőjeként is ismeretes, titokban figyelmeztette Utnapistimet az özönvíz közelettére. Szóval Enki egy álomban, a nád konyhóján keresztül szólította meg Utnapistimet, és elmondta neki, hogy építsen egy hajót, amelyen megmentheti magát, családját és az állatok minden faját. A hajó építésének részleteit is megadta, a méreteit, alakját és az anyagokat, amelyeket használnia kellett. Akár csak ahogy Jahve instruálta Noét a bibliai történetben. Nos, Utnapistim Enki parancsa szerint épített is egy nagy hajót, ahova különböző magokat, állatokat és persze a családtagjait is felvitte. Az emberek gúnyolták, amikor építette a hajót, de ő végigkövette Enki utasításait. Ez a gúny és az értetlenség kifejezése szintén meglepő hasonlóságot mutat a bibliai Noé történetével, akit ugyancsak esztelennek tartottak a körülötte élők, amiért egy olyan dolgot tesz, amelynek látszólag semmi értelme. Az özönvíz Utnapistim elmondása szerint 7 napig és 7 éjjelen át tombolt, elpusztítva az emberiséget és mindent, ami a szárazföldön volt. Érdekesség az elbeszélésben, hogy Utnapistim szerint ekkor az istenek maguk is megrémültek az általuk okozott pusztítástól, és összegyűltek az égbolt szélén. A 7. napon a víz apadni kezdett, és a hajó megfeneklett egy hegycsúcson, amelyet a Gilgames eposz Niszir hegyként említ. Utnapistim madarakat küldött, egy galambot, egy fecskét, valamint egy hollót, hogy ellenőrizze, van-e már szárazföld. Ezek közül a holló volt az, amelyik nem tért vissza, jelezve, hogy a víz bizony visszahúzódott. Ez a történet részlet a madarak elengedésével, szintén egy egyenes párhuzam Noé történetével. Utnapistim akárcsak Noé áldozatot mutatott be az isteneknek, miután előjöttek a szárazföldek, akik ennek hatására kiengesztelődtek. Az istenek vezetője, Enlil először feldühödött, hogy Utnapistim túlélte az özönvizet, de végül megbékélt a ténnyel. Enlil és Enki közösen úgy döntöttek, hogy Utnapistimet és feleségét halhatatlanná teszik, és adnak a távolban egy otthont, ahol az emberek nem zavarják őket. Nos, ennek a távoli helynek volt köszönhető, hogy Gilgamesnek olyan sokat kellett utaznia, hogy rátaláljon Utnapistimre. Nagyon fontos tény megállapítást tett Gilgames, ugyanis Utnapistim történetéből megtudta, hogy a halhatatlanság bizony nem érhető el egyszerűen csak úgy emberi lényként. Azt ugyanis isteni döntés révén lehet elnyerni. Érdekesség, hogy Utnapistim a történtek elmesélését követően próba elé tette Gilgamest. Ugyanis ha sikerül ébren maradnia 7 napon keresztül, akkor bizonyíthatja, hogy képes legyőzni emberi természetét. Azonban Gilgames ezen próbán sajnos kudarcot vallott, nem tudta legyőzni a korlátait. Ezáltal megértve, hogy azt a részét, amely emberi lény nem tudja feltétlenül elnyomni. Az emberi korlátait muszáj megértenie és tiszteletben tartania. Végül Utnapistim elmondja Gilgamesnek, hogy van egy növény, amely visszaadja az ifjúságot. Ezáltal, ha valaki ezt a bizonyos növényt rendszeresen fogyasztja, szert tehet a hosszan tartó fiatalságra és erőre. Gilgames ezután megszerzi a növényt, amelyről Utnapistim beszélt, azonban egy kígyó sajnálatos módon ellopja tőle. Nos, a Gilgames eposzban található Utnapistim története majdhogy nem teljes egészében megegyezik a sumér Ziuszudrával. Ziuszudra volt az a személy, aki a sumér történetek szerint Istenek parancsára túlélte az özönvizet és halhatatlanságot nyert. Ott van még a szintén rokonságot mutató Atrahasis eposz. Az akkád mitológiában található Atrahasis eposz szintén részletesen írja le és tárgyalja az özönvíz történetet. Ebben Atrahasis Utnapistim egy másik megfelelője van,
aki hajót épít az Istenek parancsára, majd megmenekül és újjáépíti a földet. Utnapishtim, Ziuszudra és Atrahasis Arris történetei nagyon hasonlítanak a bibliai Noé bárkájának történetéhez, és ezek az elképesztő hasonlóságok minden bizonnyal az ókori Közel-Kelet nagy árvizének közös kollektív, kulturális emlékére utalnak. Ez a narratíva rávilágít arra, hogy a különböző kultúrák hogyan küzdöttek meg és hogyan értelmeztek egy minden bizonnyal közös történelmi környezeti eseményt. Erkölcsi és egzisztenciális leckék alapjaként használva azt, amely mélyen beágyazódott a vallási és kulturális tudatba. Nos, Utnapishtim története a Gilgames eposzban található. Az egyéb változatok, a sumér és akkád történetek nagyon töredezettek és szerteágazóak. 2014-ben dr. Irving Finkel asszirológus rátalált és tanulmányozni kezdett egy ősi babiloni kőtáblát. Ennek a kőtáblának a megszületését valahol az időszámításunk előtti 19. és 17. század közé teszik. Ez a kőtábla a megszokott özönvíz formulát írja le, miszerint volt egy mindent beborító pusztító özönvíz, amelyet túléltek egy hatalmas hajó segítségével. És ebben a történetben Atrahasis a főszereplő. Ő volt az, akit a mezopotámiai történetek közül a harmadikként említettem pár perce. Atrahasis hajója egy kör alapú bárka volt a leírás szerint. A kör alakú csónakot a kutatók coracle-nek hívják, és nagyjából így néz ki. Ez gyakorlatilag egy úszókosár, amelyet az ókori mezopotámiaiak használtak. Ezzel tudtak közlekedni annak idején a Tigris és az Eufrátesz mocsaras vizein. Erről az elképzelésről és erről a konkrét csónak típusról az időszámításunk előtti 5. században élt Hérodotosz is beszámolt. Most beszéljünk egy picit Ziuszudráról. Az időszámításunk szerinti 3. században volt egy babiloni pap, akit Berosszusnak vagy Borisnak hívtak. Az ő írását, amely tartalmaz egy özönvíz történetet, Ugarit városában találták meg. Ennek a sumér történetnek a főszereplője Ziuszudra volt. Ziuszudra a sumér Surupak város királya volt, és Enki isten papja. Mivel azonban a kőtábla alsó egyharmada maradt fenn csupán, így sok cselekmény bizony hiányzik Ziuszudra történetéből. Mindazonáltal tudhatjuk, hogy az emberek megteremtésével és a történelem első évszázadainak leírásával kezdődik. Ziuszudra története nagyon hasonlít Utnapishtim történetéhez. Itt szintén Enlil az, aki el akarja pusztítani az emberiséget egy vízözönnel, illetve Enki tölti be szintén a megmentő szerepét, aki figyelmezteti Ziuszudrát erről a tervről. A történet ott ér véget, amikor is Ziuszudra kiszáll a hajóból, azokkal az állatokkal, akiket megmentett, amelyet követően Utnapishtimhez hasonlóan halhatatlanságot kap. Visszatérve megint Atrahasisra, az ő története számos változatban maradt fent akkád nyelven, beleértve már említett dr. Irving Finkel által talált kőtáblát is. Azonban leghíresebb változata egy 3 táblás íráson található, amely időszámításunk előtt 1635-ből Dél-Mezopotámiából származik. Atrahasis története, akárcsak Ziuszudráé, az emberiség teremtésével kezdődik, majd az özönvízbe torkollik. Atrahasis történetében azonban Enlilt az emberek zajossága idegesíti, ugyanis tőlük nem tud aludni. Így elhatározza, hogy elpusztítja az emberiséget. Először egy hatalmas betegséggel próbálkozik, majd megpróbálja visszatartani az esőt, hogy a növények elpusztuljanak. Ezáltal éhínséget okozva. Azonban Enki, aki az eddigi történetekben is megmentő szerepet töltött be, itt is meghiúsítja Enlil gonosz terveit. Ezt követően utolsó, vagyis 3. próbálkozása a vízözön, amellyel sajnos sikerrel járt. Azonban itt is, akárcsak Utnapishtim és Ziuszudra történeténél, Atrahasis megmenekül. Atrahasis történetéből tudjuk, hogy a szülés istennője Nintu, vagy más néven Mama, megharagszik Enlilre, miután megtudja, hogy mit tett az emberiséggel, és ezek után Enlil megkapja a méltó büntetését. Az Atrahasis történet azzal zárul, hogy miután a víz teljesen elapadt, és kiléptek a szárazföldre, áldozatot mutattak be az isteneknek. És érdekes, az istenek addigra már annyira éhesek lettek az áldozatok hiányától, hogy mint egy légyraj vetették rá magukat, és zabálták fel az áldozati húst. Igen, ez egy elég morbid kép.
és ezek után kapja meg Enlil a büntetését, amire egyébként a Gilgames eposzban is van utalás. Nos, ezeket a történeteket összegezve, a Gilgames eposz messze a legrészletesebb, illetve Ziuszudra és Átrahaszis történetei, ahogy mondtam is, meglehetősen szerteágazóak, nem mutatnak teljesen koherens képet. Viszont lényegében ezek mind megegyeznek egymással. Vannak azonban kisebb különbségek, mint például, hogy Ziuszudra és Átrahaszis történetében nincs arról beszámoló, hogy Utnapishtim vagy Noéhoz hasonlóan madarakat engedtek volna el, hogy megtudják, hogy előjöttek-e már a szárazföldek. Nos, engem a mezopotámiai, sumér és akkád özönvíz történetek különbségei a neveket illetően arra emlékeztet, hogy az akadémikus biblia kutatók is általában két forrás különböztetnek meg egymástól a genezist illetően. Az egyiket J forrásnak, a másikat pedig P forrásnak szokták említeni. A J forrást más néven Jahveista, a P forrást pedig Papi forrásnak nevezik. Mindkettő a teremtéssel kezdődik, a J forrást régibbnek tekintik és jobban ragaszkodik a mezopotámiai hagyományokhoz látszólag, amikor Isten agyagból alkotta meg az első embert, illetve a sumér történethez hasonlóan a J elbeszélés az első városok létrehozását is magában foglalja, ami után Jahve úgy dönt, hogy özönvízzel pusztítja el az emberiséget. Az egyik legszembetűnőbb különbség a Teremtés könyvében a J és P verziók között, hogy a J forrásban Istent Jahvénak, míg a P forrásban Elohimnak nevezik. Szóval én nagyjából ilyen mértékű különbségeket fedeztem csak fel a mezopotámiai történetekben is. Most pedig térjünk rá a következőre, mégpedig az indiai özönvíz legendára. Ha belemerülünk India, vagyis az indusvölgyi civilizációk örökségének csodálatos mitológiájába, találhatunk egy újabb árvízmítoszt. Érdemes megvizsgálni a hindu Manu történetét, ugyanis ez szintén párhuzamot mutat Noé bárkájának bibliai történetével. Ez a narratíva a világ legősibb szövegei között található meg, amilyenek a Puránák és a Mahabharata. Ezek amellett, hogy elképesztően hatalmas szellemi örökséget jelentenek, tanításaikkal formálták nem csak az indiai szubkontinenst, hanem bizony globális hatást gyakoroltak az egész világra. Számtalan témát mutatnak be az isteni előrelátásról, az emberi felelősségről, valamint a teremtés és pusztítás ciklikusságáról. Manu története az indiai mitológiában az emberiség ősatyjának és az özönvíz túlélőjének mítoszát meséli el. A történet főként a Satapatha Brahmana és a Mahabharata szövegeiben található meg, valamint utalnak rá más szanszkrit írások is, mint a már említett Puránák. De ki volt Manu? Manu az emberiség első királya és ősatja az indiai hagyomány szerint. A neve a szanszkrit man gyökérből származik, amely gondolkodót vagy bölcset jelent, és az emberiség nevének, a Manusya eredetével is összefügg. Ő az indiai mitológia szerint az emberiség eredetének és az első törvényeknek, a Manusmritinek a megalkotója. Többek között neki köszönhetik az indiaiak a kasztrendszer beosztását és a társadalmi rendszereket is, amelyek tengernyi emberöltön keresztül formálták az indiai szubkontinens kultúráját. A történet szerint volt egy hal, Matsya, amely a hindu Trimurti Isten szent háromság fenntartó istenének, azaz Visnunak az egyik reinkarnációja volt. Ő egyszer csak megjelent Manu előtt, amikor az vízben mosakodott reggel. Ez azért is volt így, mert Manu szeretett reggelente a vízparton tartózkodni. Ez a reggeli rituáliának szerves részét képezte. A hal, miután találkozik Manuval, figyelmezteti egy közelgő özönvízre, amely elpusztítja az egész emberiséget. Visnu a hal formájában arra kérte Manut, hogy védje meg őt, és cserébe megmenti a közelgő özönvíz elől. A hal védelmét Manu úgy viszi véghez, hogy először egy kis edénybe helyezi, azonban az csodálatos módon gyorsan növekedni kezd. Manu ezután egy tóba, egy folyóba, majd végül az óceánba teszi őt. A hal megkéri Manut, hogy építsen egy hajót, amely elég nagy ahhoz, hogy megmentse magát és az összes többi élőlényt is a földön. Emellett a hal ígéretet tesz neki, hogy meg fog jelenni Manunak, amikor eljön az özönvíz ideje, és segíteni fog neki. Nos, múlt az idő, és amikor eljött az idő, a hal ismételten meglátogatta Manut az ígéretéhez hűen, és Manu az addig elkészített hajóval megmenekült. Ugyanis hozzá köti azt egy kötéllel a halhoz. Egészen pontosan a hal szarvára köti azt.
Igen, ezt a halat úgy kell elképzelni, mint egy amolyan gigantikus, szarval rendelkező tengeri szörnyet. Vishnu így a hallal képes volt átvezetni Manut az áradaton, és végül biztonságos helyre vezette. Az özönvíz után Manu hajója megfeneklett egy hegy tetején, ami az indiai hagyomány szerint a Himálaja hegységben történt. Innen újra teremtette az emberiséget az általa megmentett magvakból. Majd végül az istenek megáldják őt, és ezáltal ő vált az új emberi nemzedék atyjává, fizikai és szellemi tekintetben egyaránt. És most térjünk rá arra a pontra, hogy miért is említettem többféle forrást Manu történetéről. Hasonlóan más özönvíz történetekhez, itt is több történet, több aspektusát tárgyalja, hogy mik történtek Manuval. Vannak bizonyos írások, amik részletesebbek, és vannak, amik sokkal tömörebbek. A hal formája, az, hogy pontosan miként történt Manunak a megmenekülése. A hajó formája, az, hogy pontosan milyen áldást kap Manu, hogy mikor, hogy viselkedik, és mikor, mennyi idő telik el, valahogy a nagy egészből derül ki, szóval itt sincs egy adott forrás, ami ától zéig elmesélne mindent. De nézzük meg tételesen, hogy mik ezek a történetforrások. A Satapatha Brahmana védikus szöveg, amely a Jajurvéda része, és amelyben van az özönvíz egyik legrégebbi írásos említése. Ott van a Mahabharata, a Vanaparva 187. fejezete egészen pontosan. Ez a szöveg a Vishnu mítoszokat egyesíti Manu történetével, szóval ez inkább Vishnu szemszögéből meséli el a történetet, és az ő védelmező szerepére koncentrál. Itt van ecsetelve az a rész, amikor Manu áldozatot mutat be az isteneknek az özönvíz után, és megáldja a földet. Ott van valamint a Mátsya Purana. A Puránákban, különösen a Mátsya Puránában a történet részletesebb és összeköti Manut a világegyetem ciklikus teremtésével és pusztulásával. Szóval a lényeg itt is ugyanaz, de máshova van helyezve a hangsúly a történet mondani valójában. A Puránák szerint Manu egy különleges kalpában, azaz világkorszakban élt, amely odafutott ki Manu személyével, hogy az emberiséget újra kellett teremteni gyakorlatilag. Nos, ahogy említettem, Manu szerepen nagyon fontos az indiai mitológiában. Ő nem csak az emberiség ősatja, hanem a hindu dharma, azaz az erkölcsi törvények első megformálója is egyben. A Manu Smriti Indiában a törvények alapját képezte, és képezi a mai napig, és ez az ő nevéhez kapcsolódik. Most térjünk át a maja özönvíz történetre. De mielőtt magáról az özönvíz legendáról beszélnénk, ejtsünk pár szót magáról a maja civilizációról, hogy időben, térben és szellemiségben el tudjuk helyezni a narratívát. A maja civilizáció Közép-Amerika területén alakult ki, itt a mai Mexikó délkeleti részén, a Yucatán-félszigeten. Közép-Amerika déli részén az Oaxaca régióban, egészen pontosan a mai Guatemala, Belize, Honduras és El Salvador területén. A civilizáció kezdetét időszámításunk előtt 2000 körüli időszakra tesszük, az úgynevezett preklasszikus korra. De fénykora a klasszikus korban időszámításunk szerint 250 és 900 között volt. Hogy ezt be tudjuk tájolni magyar viszonylatban, a honfoglalás idejére nyúlik előre. Tehát azt is mondhatnám, hogy amikor a Kárpát-medencében a honfoglalással voltunk elfoglalva, akkor a maja civilizáció éppen még virágzott. Ezt a klasszikus kort követte a posztklasszikus vagy utóklasszikus kor, amely az időszámításunk szerint 900 és 1500 közötti időszakra tehető, és amely közvetlen az amerikai kontinens spanyol hódítása előtti korszakát jelentette. Illetve fontos megemlíteni, hogy ebben az időszakban, tehát 900 és 1500 között bár még élő civilizáció volt a maja, de ekkorra már a városállamok hanyatlani kezdtek. Szakértők úgy becsülik, hogy a klasszikus korban, azaz a 250 és 900 közötti időszakban a maja populáció elérhette a 7-11 millió főt is a városállamokban szerveződve. A maja városok hierarchikus társadalmat alkottak, amelyet a vallási, vagyis szakrális vezetők, a királyok és papok irányítottak. A hieroglif írásrendszerük és pontos naptáraik segítették a társadalmi és vallási rendszereik működését. Egy pár szót említve a vallásukról, a maja vallás politeista volt. Számtalan istennel, akik az élet különböző aspektusait képviselték. Ilyen volt többek között a nap, az eső és a kukorica. Ők a legfontosabbak között voltak. Itzamná volt az ég és a bölcsesség istene. Tak volt az eső istene. Kukulkán pedig egy tollas kígyó isten volt, az élet és a termékenység szimbóluma.
A maják szerint a világ ciklikusan teremtődik és pusztul el. Hittek a túlvilágban, és azt gondolták, hogy az istenek vére és áldozatai nélkül az univerzum egyszerűen nem működhet. Így, hogy már van valamilyen fogalmunk arról, hogy kik is voltak azok a maják. Kezdjük el vizsgálni a maja özönvíz történetet. A maja özönvíz történet legfontosabb forrása a Popol Vuh, amely a guatemalai Quiché maják szent könyve. A szöveg a 16. században került leírásra, miután a spanyol hódítók elpusztították a maja írásos emlékeket. Francisco Ximena volt az első személy, aki a Quiché maja kéziratot latin betűkkel írta át. Ez a mitológiai szöveg a maja teremtés mítosz részletes leírását tartalmazza, azaz leírja a vallásos kozmogóniát. Ez szerint az istenek először megteremtették az eget és a földet, majd megpróbálták megalkotni az állatok után az embert magát is. Az első emberkísérlet sárból történt, de ezek az emberek egyszerűen nem voltak képesek fennmaradni, ezért elpusztították őket. A második próbálkozás fából készült emberekkel történt. Ezek erőtlenek és lelkileg üresek voltak. Egyszerűen nem imádták az isteneket, ezért szintén halálra lettek ítélve. És ezzel érkeztünk el a bizonyos maja özönvíz történethez. A teremtés, élet és bölcsesség adományozásával kapcsolatos istenek, nevezetesen Tepaucan, Gucumatz és mások úgy döntöttek, hogy az emberiséget elpusztítják egy hatalmas áradattal, amely elnyeli az egész földet. Ugyanis a teremtésük egész egyszerűen nem váltotta be a hozzáfűzött reményt. Az istenek végül kukoricából alkották meg az embereket, akik immár megfelelőek voltak a céljaik eléréséhez, ugyanis képesek lettek istenek imádatára. Ezzel a kukorica az emberi élet alapja lett, és az isteni imádat szimbóluma a maják számára. Ezáltal a történet által a majáknak a kukorica jelentette a tökéletes harmóniát az istenek és az emberek között. A sár és a fa után a kukorica lett az az anyag, amely végre Isten imádatára alkalmas lények alapját jelenthette. Az özönvíz a maják szerint a tökéletlen emberi teremtés és az istenek elégedetlenségének szimbóluma. Számukra ez egy olyan újrakezdés volt, nem pedig egy megmenekülés története. A Popol Vuh betekintés nyújt a maja teológiába és annak kozmonógiájába a történetek elmesélése által, ahol a különböző típusú lények létrehozása és elpusztítása része az istenek azon kísérletének, hogy olyan fajt hozzanak létre, amely képes végre tisztelni őket. Bár a maja özönvíz történet a maradéktalan rombolás motívumát osztja, a bibliai történettel ellentétben más kilátásba helyezi az emberi életet és annak értékét. A maják után most térjünk rá a nem is olyan messzi azték özönvíz történetre. Ugyanis nem csak a maja volt az egyedüli olyan amerikai kultúra, amelynek özönvíz története van. Folytatva a sort, ott van az azték civilizáció, amely az egyik legkiemelkedőbb prekolumbián kultúra Mezoamerikában. És a majához hasonlóan itt is tisztázzuk először, hogy pontosan kik voltak azok az aztékok. Az aztékok egy közép-amerikai civilizációt képeztek, amely az amerikai Mexikó völgy területén alakult ki és virágzott a 14. és 16. század között. Igen, ez egy igencsak modernnek mondható civilizáció, ha a majához hasonlítjuk. Ha az azték civilizáció virágzásának idejét nézzük magyar vonatkozásban, akkor erre az időre tehető az Anjou-ház, a luxemburgi, a Habsburg, a Hunyadi dinasztia, valamint a Jagelló-ház uralkodása, és elérünk végül a 16. század végén az Oszmán Birodalom megszállásához. De most térjünk vissza az aztékokhoz. Maga az azték név az aztlán szóból származik, amely a mítikus őshazájukra utal, ahonnan eredetüket származtatták. Az azték birodalom valójában több különböző nép egysége volt, és központja Tenochtitlan volt, amely egészen pontosan a mai Mexikó városhelyén állt. Ahogy említettem, a 14. és 16. század közötti időszakot, ezek közül a 14. században volt a felemelkedés, a 15. században volt a virágzás, amikor is gyakorlatilag minden szempontból elérte az azték kultúra a csúcspontját. Majd a civilizáció egészen pontosan 1521-ben bukott el, amikor is a spanyol hódítók Hernán Cortés segítségével elfoglalták Tenochtitlan városát. Ez, ha ismét magyar példával szeretnénk élni, egészen pontosan 31 évvel a törökök egri várostroma előtt történt. Egyes szakértők becslése szerint az azték birodalom lakossága elérhette a 15, akár 20 millió főt is.
Rátérve az azték kozmológiára, a mitológiájuk szerint a világot és az embereket többször is megteremtették és elpusztították, mivel az istenek tökéletes világot akartak létrehozni, amely elképzelés erős rokonságot mutat a maja gondolattal. Ez a folyamat egészen pontosan az úgynevezett 4 nap mítoszában mutatkozik meg. Az aztékok szerint 5 világkorszak, vagy más megfogalmazás szerint nap létezik. Minden korszak egy adott istenség uralma alatt áll, és egy katasztrófa pusztítja el. Az első napot a jaguárok pusztították el. A második napot viharok pusztították el. A harmadik napot tüzes eső pusztította el. A negyedik napot egy hatalmas özönvíz semmisítette meg, ami a legutóbbi megsemmisítése volt az embereknek, és ami minket ez esetben érdekelni fog. Erre mindjárt visszatérünk, de megemlítem továbbá, hogy a hitük szerint az 5. napot, vagyis a mi időszakunkat egy napfogyatkozás fogja elpusztítani. A mítosz szerint a mai világot az istenek hozták létre az 5. nap alatt, akik saját magukat áldozták fel, hogy a napot és a holdat mozgásba hozzák. És most végre térjünk rá az azték özönvíz történetre, amely a 4. nap végét jelentette a hívők szerint. Ez szerint a 4. napot maga az esőisten Tlaloc irányította. Az ő uralma alatt a világot elöntötte a víz, és minden élőlény elpusztult. Az embereket halakká változtatták, hogy túléljék a vízözönt. Az istenek pedig úgy döntöttek, hogy a világ mivel még mindig nem tökéletes, ezért újjáteremtik a földet az 5. napban. A mítoszokat főként kódexekben rögzítették, például a Codex Borgia, a Codex Florentino, valamint fennmaradásukat a spanyol krónikásoknak köszönhetjük legfőképpen, mint amilyen például Bernardino de Sahagún volt. A spanyol hódítók egyéni feljegyzései szintén dokumentálták az azték mitológiai elemeket. Bár fontos látni, hogy ezek többféle elbeszélési stílusban, sokszor torzított és látszólag egymásnak ellentmondó formában maradtak fent. Az egyik változat szerint egy Tata nevű férfit és feleségét Nenát az Isten figyelmezteti a közelgő árvízről. Egyes beszámolók szerint ez a tollas kígyóisten, Quetzalcoatl. Tata és Nena azt az utasítást kapta, hogy építsenek egy nagy csónakot, vagy más változat szerint váljanak ki egy rönköt, hogy abba bemászva túléljék az áradást. Ők maguk különféle magokat és állatokat hoznak magukkal erre a csónakra az élet megőrzése érdekében. Az özönvíz elapadása után Tata és Nena újra benépesítik a földet. Hasonlóan Noéhoz és családjához a bibliai beszámolóban. Nos, összefoglalva, bár az azték özönvíz mítosz alapvető elemeket oszt meg a bibliai özönvíz történettel, például az isteni beavatkozást, néhány kiválasztott túlélését és az élet későbbi megújulását, azonban másfajta özönvíz történetekhez hűen ez is egy sajátos perspektívát kínál. Az azték özönvíz Nahuatl isten büntetése volt. Az amerikai kontinens északi részén az őslakos amerikai kultúrák széles spektrumban alakították és őrizték a hitüket. Gazdag hagyományokkal és hiedelmekkel rendelkeztek, bár hozzá kell tenni, hogy sajnálatos módon elkoptak ezek a narratívák, amely az emberi önzés, a kizsákmányolás és a gonoszság különféle megnyilvánulásainak köszönhető. De igen, fontos látnunk, hogy az amerikai földrészen élt különféle népek, civilizációk és az azok mellett élt törzsek mind rendelkeztek saját özönvíz mítosszal, amelyek meglepő módon lényegükben osztják és találkoznak a bibliai narratívával. Közös témájuk egy az egész földet beborító nagy özönvíz története. A teljesség igénye nélkül felsorolok olyan indián törzseket, amelyek rendelkeznek özönvíz mítosszal. Ott van a Hopi törzs, Észak-Amerika délnyugati részén. Szerintük a világ legkorábbi korszakait egy hatalmas vízözön pusztította el, amit az istenek küldtek, mert az emberek eltértek a helyes úttól. Csak azok élték túl, akik a Páva isten vezetésével biztonságos helyre menekültek. Ott van a Cree törzs, Kanada és az Észak-Egyesült Államok területén. Történetük szerint a földet teljesen elöntötte a víz, miután az emberek bűnei túl nagyok lettek. Egy túlélő hős és néhány állat egy tutajon sodródott, és az isteni segítséggel tudták újjáépíteni a világot. Ott van az Oiwa törzs, vagy más néven a Chippewa. Ők az Egyesült Államok északkeleti részén és Kanada délkeleti részén éltek. A nagy szellem, vagyis Manitou egy özönvizet küldött, hogy megtisztítsa a világot a bűntől. A történet szerint egy hős és egy hód segítségével teremtettek új földet a víz fölött. Ott van a Navajo törzs,
Észak- és Délnyugat-Amerika területén. Történetük szerint a világ előző korszakában a Földet egy vízözön pusztította el, amikor az emberek és az istenek konfliktusba kerültek egymással. Bizonyos személyek egy hegyi menedékben vészelték át a katasztrófát. Ott van a Lakota törzs, az Egyesült Államok síkvidékein. Történetük szerint egy nagy vízözön pusztította el a Földet, azonban volt egy túlélő hős és néhány állat, akik egy teknős béka hátán újra teremtették a világot. Ez a mítosz a teremtés és a túlélés szimbóluma a Lakota törzs számára. Ott van a Haida törzs. Amerika északnyugati partvidékén és Kanada területén éltek. Történetük szerint egy áradás során a világot elborította a víz. Csak egy fa tetejére menekült ember és madarak élték túl csupán, majd a világ újjászületett. Ott van a Tolteka törzs, akik Mexikó területén éltek. Történetük osztja és csaknem teljesen megegyezik az azték elgondolással, miszerint a vízözön egy eszköz volt a világ 4. napjának elpusztításához. Ekkor az emberek halakká váltak, és a Földet az istenek később újjáteremtették. Ott van a Caddo törzs, az Egyesült Államok délkeleti területén. A történetük szerint egy özönvíz pusztította el a Földet, de volt egy túlélő ember, aki egy tutajon lebegve élte túl. Majd a víz visszahúzódása után a Földet újjáalkották az istenek. A felsorolt és ezeken túl lévő történeteket többek között jezsuita misszionáriusok is megerősítették, ugyanis azok felfigyeltek arra, hogy van egy nagyon érdekes közös, néhol teljes mértékben, máshol csak lényegében azonos történet, miszerint egy hatalmas víztömeg elmosta az addig ismert Földet. Ezek a történetek jellemzően néhány túlélőt említenek, akik újra benépesítették és helyreállították a világot egy pusztító özönvíz után. Az árvíz okait és következményeit a törzsek eltérően ábrázolják, tükrözve az indián kultúrák sokszínűségét. Sok indián özönvíz történetben ez a csapás, emberi visszásságok vagy az emberek és a természet közötti kapcsolat megromlása miatt következett be. Ez a szempont összecseng a bibliai narratívával, ahol az özönvíz válasz az emberi gonoszságra. Most érjünk át Afrikára. Nos, az afrikai kontinenst megfigyelve azt tapasztalhatjuk, hogy a gazdag szájhagyományairól és a változatos mitológiájáról ismert afrikai kultúrák szintén számos özönvíz mítoszt ölelnek fel, amelyek bár szintén különböznek néhol a történetmesélésükben egymástól, ugyancsak osztanak közös elemeket a bibliai narratívával, Noé történetével. Az etióp oromo néptől a nigériai jorubáig az árvíz elbeszélések gyakran szolgálnak alapvető mítoszokként, amelyek magyarázzák a föld, az emberiség és a társadalmi struktúrák eredetét. Sok afrikai árvízmítoszban az özönvíz egy valóban jelentős eseménynek van bemutatva. Itt is, akárcsak máshol, szintén megfigyelhető, hogy a történetek gyakran egy kiválasztott egyén vagy család szerepét hangsúlyozza az újra benépesítésben. Szintén a teljesség igénye nélkül szeretnék felsorolni pár olyan forrást, ahonnan megbizonyosodhatunk afelől, hogy az afrikai törzsek és kultúrák szintén rendelkeztek, és a mai napig rendelkeznek özönvíz mítoszokkal. Ott van a Tanzániában található Kvaja törzs. Történetük szerint az emberek bűnei miatt az istenek egy hatalmas vízözönt küldtek. Egy férfit figyelmeztettek az árvízre, aki egy ladikban menekült meg és túlélte a katasztrófát. Ott van a nyugat-afrikai és nigériai Yoruba törzs. Történetük szerint a világot elöntő árvíz az istenek büntetése volt az emberek hibái miatt. Az özönvizet a fő teremtő isten Olodumare rendelte el, de később bizony lehetőséget adott a világ újjáépítésére is. Ott van a szintén nyugat-afrikai és Maliban élő Mandingo törzs. Történetük szerint egy gonosz király idején az emberek bűnei miatt a földet víz borította el. Mindössze egyetlen igaz ember volt, és annak családja, akik megmenekültek. A víz elvonulása után pedig új életet tudtak kezdeni. Ott van a Dél-Afrikában található Zulu törzs. Történetük szerint a Zulu mitológiában volt egy ember, aki figyelmeztetést kapott egy özönvíz érkezéséről, és egy fatörzsben menekült meg, amelyet az istenek jelöltek ki neki a túlélésére. Ott van a nyugat-afrikai és Maliban élő Dogon törzs. A Dogon mitológia szerint az özönvíz a kozmikus harmónia felborulása miatt következett be, amit az istenek büntetésként küldtek az emberiségre. Egy hős figura mentette meg a túlélőket, és így népesedett be újra a föld. Ott van a Benin területén élő Fon törzs.
Történetük szerint az emberek először elfordultak az istenektől. Ennek volt köszönhető a hatalmas vízözön pusztítása. Az istenek egy családot választottak ki a túlélésre, akik újra népesítették a földet. Ott van a dél-afrikai Bushman törzs. Az ő történetük szerint egy természet feletti lény volt az, aki dühében árvizet küldött a földre, hogy megtisztítsa azt a bűnöktől. A vízözön után egyszerűen egy új földet teremtettek. Ott van a Kelet-Afrikában és Kenya területén található Luo törzs. Történetük szerint volt egy isteni jóslat, amely figyelmeztette az emberiséget az árvízre. Azonban sokan nem figyeltek erre, mindössze egy férfi volt egy ladikban, aki megmentette magát és családját, ezáltal újra benépesítve az egész földet. Ott van a Gánában található Ashanti törzs. Az ő történetük szerint a vízözön az emberi tiszteletlenség miatt következett be. Egy kiválasztott ember és néhány állat élte csupán túl. Ahogy láthattuk, az afrikai árvíz mítoszok szintén magukban foglalják az isteni ítéletet, a beavatkozás elemeit, ahol az árvíz emberi cselekedetekre adott válasz, illetve egy isteni terv része volt. A túlélők itt is általában igaz lelkű, vagy valami okán előnyben részesített egyénekként ábrázolják, visszaadva a bibliai Noé személyének igazságosságát és kiválasztottságát. Fontos látni, hogy Afrikában ezek a történetek egy igen mély erkölcsi jelentőséggel is bírnak. Leckét adnak a természettel való harmónia fontosságáról, az ősi bölcsesség tiszteletben tartásáról, valamint segítenek megérteni az embereknek, hogy milyen az emberi, a természet és a szellemi világ kölcsönhatása. Most térjünk át Afrikáról a polinéz özönvíz történetekre. A csendes óceán hatalmas kiterjedésű területein, a számos szigeten az egyedi hagyományokkal és kultúrával rendelkező polinéz törzseknek szintén megvannak az özönvíz mítoszai. Ezek a történetek bár változatosak a sziget különböző kultúráiban, gyakran alapvető hasonlóságot mutatnak Noé bárkájának bibliai történetével, és kiemelik természetesen a polinéz hiedelmek és környezeti tapasztalatok egyedi aspektusait. A polinéz mitológiában az árvíz történetek szintén gyakoriak, és megtalálhatóak a régió szerte, Hawaii-tól egészen Új-Zélandig. Ezek a narratívák gyakran egy hatalmas özönvízzel járnak, amely átformálta a tájat, és egyes változatokban a világ teremtésének vagy átalakulásának sarkalatos és paradigmikus eseményeként szolgált. Egy szóval a pusztításról és az újjászületésről van itt is szó. Nézzük először a polinéz maorikat. A maori nép Új-Zéland őslakosai. A polinéz kultúrák részeként számos mítosszal és legendával rendelkeznek, köztük özönvíz történettel is. A maorik özönvíz története különböző változatokban léteznek, és helyenként eltérőek lehetnek egymástól, attól függően, hogy melyik ivi, azaz törzs mesélte el. Szóval akárcsak ahogy az említett indián népen belül is vannak törzsek, úgy a maori is egy nép, amelyen belül törzsek vannak. Ezeket nevezzük iviknek. A maori özönvíz történet hőse Tafaki. Tafaki egy félisteni alak, aki bölcsességével és bátorságával tűnik ki, és ahogy említettem, a maori özönvíz mítosz főszereplője. A maori özönvíz történeteket általában az emberek bűnei és az istenekkel való harmónia megszakadása idézi elő. Egyes verziók szerint volt egy közösség, aki megsértette Tafaki rokonait, amiért isteni büntetésként árvíz zúdult a földre. Más változatok szerint az emberek nem tisztelték megfelelően az isteneket, illetve megsértették a tabu szabályait, a maoriak szent és tiltott dolgokkal kapcsolatos törvényeit. Ezt a profán viselkedést az égiek egy földi katasztrófával hálálták meg, úgymond, egy vízözönnel. Nos, Tafaki egy egyértelműen különleges képességekkel rendelkező hős, aki felvette a harcot az áradással és bizony segített az embereknek túlélni. A történet szerint Tafaki bölcs tanácsokkal látta el az embereket, hogy meneküljenek magas hegyekre, illetve hogy miként építsenek tutajokat az özönvíz előtt. Egyes változatokban Tafaki segítséget kér maguktól az istenektől, és szeretetteljes közbenjárásának hála a víz visszahúzódik, lehetővé téve a világ újranépesítését. Érdekes és egyben fontos is látni, hogy az özönvíz mítoszokat általában a teremtés története részeként mesélik el, vagy az emberiség előtti korszakokban játszódó eseményekként jelenítik meg.
Itt akárcsak mondjuk a már említett indiai Manu történeténél az új időszak lényege a törvények és erkölcs iránymutatás általi jobbátétel. A maoriak szerint az emberek az özönvíz után elkezdték megtanulni és tisztelni az isteneket, és betartani a tabu törvényeit. Nos, a mítosz központi tanulsága egyértelműen Tafaki bölcsessége és isteni kapcsolata volt, amely segített az embereknek valamelyest túlélni és újjászületni úgymond a katasztrófa után. Itt a főhősünk Tafaki egyfajta prófétaként működött közre, aki az embereket szeretve mindent megtette azért, hogy azok túléljenek. Holott pont azért került sor erre a pusztító csapásra, mert istentelen módon rossz életet éltek. Ebben az aspektusban szintén erős párhuzam állítható Noé történetével. A maori özönvíz történetek szájhagyomány útján maradtak fenn. A törzsi történetmesélők, a kaumátuák generációról generációra adták tovább ezeket. Éppen ezért sincs egyetlen koherens történet, hanem bizonyos változatok lelhetőek fel, amelyek bár kisebb-nagyobb módon eltérnek egymástól, lényegükben azonosak. Az első európai misszionáriusok és antropológusok a 19. században kezdték el lejegyezni a maori mítoszokat. Ezek közül a legismertebb gyűjteményeket Sir George Grey és Elsdon Best állította össze. Vannak azonban olyan polinéz népek, amelyeknek érdemes megemlíteni a saját egyedi özönvíz történetét, amelyek a maori Tafaki története mellett tárnyalják a dolgokat, és következtetni engednek arra, hogy valójában mennyire eszenciális és rémisztően azonos elképzelésekről van szó. Ott van a Hawaii-szigeteken található Hawaii nép. Történetük szerint Nu, egy hawaii férfi, egyszer, mikor az egész világot elöntötte hatalmas vízözön, épített egy kenut. Ez volt az az eszköz, amellyel túlélte ezt az özönvizet, amelyet Kane, a teremtő isten küldött az emberek hibái miatt. Ott vannak a szamoaiak. Szerintük az emberek egyszer nem tisztelték megfelelően Tagaloát, a teremtő istent, aki özönvizet küldött ezért cserébe. Csak néhány túlélő maradt meg, akik magas hegyekre menekültek, és ők népesítették be utána újra a földet. Ott vannak a Tonga-szigeteki tonganok. Történetük szerint a világot egy hatalmas víz árasztotta el, miután az emberek megsértették a tabut, a szent törvényeket, amely osztja a maori elgondolást. Az istenek azonban szerintük kijelöltek egy teljes csoportot, hogy túléljék az árvizet és helyreállítsák a rendet az özönvíz után. Ott vannak a Marquesas-szigeteki Marquesasok. Szerintük az özönvíz az istenek döntése nyomán következett be, hogy eltöröljék az emberek bűneit. Csak egyetlen hős volt csupán, és annak családja, akik képesek voltak túlélni egy tutaj segítségével. Ott van a francia Polinéziában található Tahiti. A világot egy hatalmas árvíz borította el szerintük, amely az emberiség erkölcstelensége miatt következett be. Az istenek egyeseknek lehetőséget adtak a menekülésre egy tutajon, hogy új életet kezdjenek, míg mindenki mást halálra ítéltek. Ott van a Húsvét-szigeteken található Rapa Nui nép. Az ősi mítoszok szerint egy árvíz egykoron elpusztította a korábbi földet, és a túlélők csak csónakokon tudták átvészelni a katasztrófát. Történetük szerint ők lettek az új világ, vagyis a mai idők ősei. Ott van az Óceánia határán található Fidzsi-szigetek. Szerintük volt egykoron egy hatalmas árvíz, amely az istenek haragjának eredménye volt, miután az emberek elhagyták a helyes utat. Egy férfi azonban képes volt családjával együtt megmenekülni egy csónakkal, hogy képesek legyenek utána újra népesíteni a földet. Ott vannak a Tuamotu-szigetek. Szerintük a teremtő isten volt maga Táne, aki egykoron özönvizet küldött, hogy megtisztítsa a földet. Voltak bizonyos túlélők, akik egy hegycsúcsra menekültek, ahonnan egy új világot alkottak, benépesítve azt. Ott van Mikronézia. Bár nem teljesen polinéz, a szomszédos szigetvilágok történeteiben is található özönvíz mítosz, ezért említem meg. Szerintük volt egykoron egy isteni áradás az emberek bűnei miatt, és csupán csak néhány igaz ember maradhatott életben. Most pedig térjünk rá a kínai özönvíz történetre. A Gunyu mítosz Kínában az egyik legelterjedtebb legenda, amelynek ideje a métikus időkre nyúlik vissza, ami azt jelenti, hogy nem a történelmi múltból származik, és a nagy özönvíz katasztrófáját, valamint az azt követő rend helyreállítását meséli el. Ez a történet kulcsfontosságú a kínai civilizáció alapmítoszai között,
és több változat is fennmaradt, amelyeket a klasszikus kínai szövegekben találhatunk meg. Mint például a Sujingban, az írások könyvében, a Sanhaijingban, a hegyek és tengerek könyvében, valamint számos olyan filozófiai és történeti gyűjteményben is, amelyek ezzel foglalkoznak. Ezek között van például a Zhuchuan és a Mozi. A mítosz szerint a földet hatalmas árvíz borította el, amely az istenek büntetése volt az emberek bűnei és rendetlen életvitele miatt. Az árvíz azonban nem csupán természetes katasztrófa volt, hanem az isteni és emberi világ közötti egyensúly felborulásának következménye. A víz a történet szerint elöntötte a földet, elpusztította a termést, és az emberiség fennmaradása nagy veszélybe került. Nézzük először a történetünk első főszereplőjét, mégpedig Gant. Gan egy isteni származású hős, aki az emberek megmentésére tett kísérletet. A legenda szerint Gan a föld császárától, magától, Yao császártól kapott megbízást, hogy állítsa helyre a rendet és küzdjön az árvíz ellen. Gan egy isteni anyagot, az úgynevezett csiszűt használta. A csiszű szó egyébként lélegző vagy mágikus földet jelent. A csiszű által egészen pontosan gátakat épített, hogy megfékezze az áradást. Ez az anyag szerinte ugyanis képes volt a vizet felszívni és kontrollálni azt. És bár ez igaz volt, de ennek mértékével Gan nem volt tisztában. Ennek köszönhető, hogy Gan módszerei kudarcot vallottak, a gátak megsérültek, és az árvíz tovább pusztított. Az istenek megharagudtak Ganra, amiért ellopta a csiszűt, és büntetésként megölték őt. Igen, ugyanis ez nem az övé volt, hanem az istenektől lopta el. A történet ekkor Gan fiával folytatódik, akit Yu-nak hívnak. Ő volt az, aki átvette apja feladatát a halálos árvíz megfékezésében. Yu elhatározta, miután apja meghalt, hogy más megközelítést alkalmaz. Nem próbálta megállítani a vizet, hanem inkább elvezette azt a tengerekbe és a folyókba. Yu módszerei sikeresek voltak, mert csatornákat ásott és természetes folyásirányt alakított ki a víznek. Ez a munka rendkívül kemény és időigényes volt az írások szerint, ugyanis arról számolnak be, hogy Yu mintegy 13 éven át dolgozott ezen, és ez alatt egyszer sem tért haza a családjához. Ugyanis megállíthatatlan volt. A Gan Yu történetnek hála, Yu karaktere az odaadásáról és áldozatkészségéről vált híressé a kínai folklórban. A mítosz szerint az emberek és az állatok is segítették a munkáját, mert mindenki tisztelte a kitartását. Yu édesapjával ellentétben sikerrel járt, és sikerült megfékezni az árvíz pusztítását, és helyreállította a rendet az egész földön. Yu munkája révén új mezőgazdasági földek alakultak ki. A közösségek újra fejlődésnek indultak, és a föld termékeny lett. A kínai mitológia szerint Yu volt az, aki megalkotta Kína folyórendszereit, illetve az árvíz megoldása után Yao császár utódja, Shun császár kinevezte őt a trónra. Yu így megalapította saját dinasztiáját, a Xia dinasztiát, amely Kína első legendás uralkodó családja lett. Ha komolyan vesszük a legendát, akkor ez egészen pontosan időszámításunk előtt 2000 körül játszódhatott, amely időben igazából nem tér el sokkal a bibliai Noé özönvízének idejétől. A Gan Yu mítosz hangsúlyozza az isteni és az emberi felelősség közötti kapcsolatot, szintén más özönvíz történetekhez hűen. Gan kudarcát a helytelen módszerek és az istenekkel való szembeállás okozta, míg Yu sikere az együttműködésen és a természetes folyamatok tiszteletén alapult. Ez a történet, ha valaki jártas a taoizmusban, igencsak megihlette a kínai természet vallás filozófiáját, amelyben a Wei Wu Wei szintén az egyedüli módja a harmonikus és működő életnek. Yu vezetői erénye pedig megmutatkozik Lao Tse Tao Te Kingjében egyaránt. Fontos látni, hogy a Gan Yu mítosz nem egy teljes földet érő árvízről számol be, bár itt inkább regionálisan említik meg az áradást. Hangsúlyozzák, hogy Yu képes volt az egész földet megmenteni általa. A történetet általában összevetik a Huanghe, vagyis a sárga folyó áradásainak megfigyelésével. És lehetséges, hogy ez ihlethette a Gan Yu mítoszt. Most térjünk át az európai özönvíz történetekre. Azt gondolhatná első hallásra az ember, hogy a bibliai Noé története valójában egy európai történet.
ugyanis a zsidó-keresztény kultúrkör talán legmeghatározóbb földrésze Európa, ha a történelmet nézzük. Azonban ezen túlmenően vannak olyan kultúrák is, amelyek nem voltak részesei, sőt, mi több nem is érintkeztek a bibliai elbeszéléssel. Mégis ők is osztanak egy nagyon hasonló történetet. Nézzük meg ezek közül először a görög elbeszélést. A görög mitológiában Deukálion özönvíz története az emberiség megújulásának és a rend helyreállításának egyik legismertebb példája, amely párhuzamba állítható más kultúrák özönvíz mítoszaival. Ez a történet szintén felhívja a figyelmet az erkölcstelenség elítélésére és az emberi büntetésre fókuszál. Deukálion története olyan forrásokból ismert, mint Hérodotosz, Apollodórosz, valamint későbbi római írók, mint például Ovidius. Deukálion története szerint az emberek erkölcstelenek és istentelenek voltak. Rengeteg gonosz tettet követtek el, amely mítikus időszakot nagyjából a bronzkor végére datálhatjuk. A főisten Zeus, aki az olimposzi panteon vezetője, és a villámok istene dühös lett az emberek viselkedése miatt. A döntő pillanat az volt, amikor Lycaon, egy árkádiai király vendégül látta Zeuszt. Azonban tiszteletlen volt vele szemben, és emberhúst kínált neki. Zeus felismerte Lycaon gonoszságát, és megbüntette őt. Azonban az volt a mester terve, hogy megtisztítja végre az egész emberiséget a Lycaon-szerű erkölcstelenségtől. Zeus elhatározta, hogy özönvízzel pusztítja el az emberiséget, amely elönti a földet, és ezzel egyetemben minden élőlényt elpusztít. Deukálion a titán Prométheusz fia és felesége Pirra, Epimétheusz és Pandora lánya, akik istenfélő és erkölcsös emberek voltak. Prométheusz figyelmeztette fiát, Deukáliont a közelgő özönvízre, amelyet Zeus okoz, és azt tanácsolta neki, hogy építsen egy nagy hajót. Az özönvíz a történet szerint 9 nap és 9 éjjel át tombolt, elöntve az egész földet, és elpusztítva minden élőlényt. Egyedül Deukálion és Pirra élte túl ezt a hatalmas csapást, akik hajójukon a Párnaszosz hegy csúcsára érkeztek, miután az árvíz kezdett apadni. Ez a kép egyébként szintén hajaz a bibliai Noé történetére. Amikor a víz visszahúzódott, Deukálion és Pirra hálaáldozatot mutattak be Zeusnak, aki megszánta őket. Zeus ekkor elküldte Témisz istennőt, hogy útmutatást adjon nekik a világ újjánépesítésére. Hogyha már így alakult, kapjanak megfelelő útbaigazítást a föld megfelelő újjáalakításában. Témisz, aki segített a főhős párnak egészen pontosan a görög panteonban az igazságosságért, az isteni jogért és a rendért felelős istennő volt, aki Zeus kérésének megfelelően útbaigazítással látta el Deukáliont és feleségét. Témisz egy látszólag furcsa tanáccsal látta el Deukáliont és Pirrát. Azt mondta, hogy dobják hátra anyjuk csontjait. Ez a tanács egy rejtett utalás volt, ebben az anya a földet, Gáiát jelképezte, a csontok pedig a köveket. Így a pár elkezdett köveket dobálni maguk mögé. Deukálion köveiből férfiak, Pirra köveiből pedig nők keletkeztek, ezáltal megalkotva azokat a személyeket, akiken keresztül ismét benépesedhetett a föld. Bár egy pár szót már említettem a forrásokról, de megemlíteni még egyszer, hogy ott van Hésziodosz, illetve más olyan archaikus görög költők, akik említést tesznek a történetről, főként a világkorszakok összefüggésében. Apollodórosz a Bibliotéka című művében részletesen elmeséli az özönvíz történetét, amely az egyik legteljesebb fennmaradt változat Deukálion kataklizmájával kapcsolatban. A római költő Ovidius a Metamorphózis című eposzában szintén elmeséli az özönvíz történetét. Az ő változata részletes és inkább irodalmi szempontból gazdagabb. A Metamorphózis hatalmas hatással volt a nyugati kultúrára. Fontos látni, hogy az özönvíz helyszínét és részleteit különböző görög források másként írják le. Egyes változatok szerint a Parnaszosz hegy helyett más hegyek vagy szigetek is szerepelhetnek. Maradjunk még mindig Európában. Az ókori görögök ugyanis nem az egyetlenek voltak ezen a földrészen, akiknek özönvíz történetük van. A skandináv mitológiában szereplő istenek, óriások és kozmikus események panteonjában felbukkan egy Bergelmir nevű szereplő. A skandináv mitológiában Bergelmir és az özönvíz története a világ teremtésének egyik epizódja.
amely a jégóriások, a jötunok eredetéről és túléléséről szól. Az események elsősorban az Edda szövegeiből, különösen Snorri Sturluson izlandi történész és poéta prózai Eddájából, a Gylfaginningből és a verses Edda egyes részeiből ismertek. Ha érdekel téged a skandináv mitológia, akkor ajánlom neked, hogy nézd meg Vun Vun YouTube csatornáját, ő ugyanis csinált Megannyi-ről szóló videót, illetve összefűzte a teljes skandináv mitológiáról szóló történeteit egyetlen egy hosszú videóba. Ez szerintem eléggé minőségi lett, ezért is ajánlom megtekintésre. Nos, a világ teremtése előtt a skandináv mitológiában csak a Ginnungagap, az ősi üresség létezett, amelyet a hideg Niflheim és a forró Muspelheim határolt. Itt az olvadó jégből keletkezett Ymir, az első óriás, vagyis Jötnár, aki az északi mitológiában minden óriás ősatja. Az istenek közül Odin és testvérei, Vili és Vé úgy döntöttek, hogy megölik Ymirt, hogy megteremtsék a világot az ő testéből. Ymir vére azonban özönvízként árasztotta el a világot, és szinte az összes óriást elpusztította. Bergelmir, a történetünk főhőse, Ymir egyik leszármazottja volt, aki feleségével együtt egy hatalmas fordítástól függően szántalicskába vagy bárkába bújt, hogy megmeneküljön az áradattól. Ők lettek ketten az óriások új ősatja és ősanyja. Ők voltak azok, akik a világ pusztulása után újra benépesíthették Jötunheimet, az óriások birodalmát. Az özönvíz Ymir halálából keletkezett. A halálának eredménye, hogy megalkották az új világot. Ymir testéből lett a föld, a véréből a tengerek és óceánok, csontjaiból a hegyek, fogaiból a kövek, koponyájából az égbolt és agyvelejéből a felhők. Az özönvíz tehát a világ teremtéséhez kapcsolódik, és nem egy büntető vagy tisztító jellegű esemény volt a skandinávok számára. A skandináv mitológiában az istenek és óriások között örök konfliktus maradt fent ezután, amely kép nagyon hasonlít a görög mitológiára. A történet a világ keletkezésének és az isteni hatalom megszilárdulásának narratívája. Az óriások a Bergelmiri özönvíz után is fontos szerepet játszanak, mint a káosz és a természet erőinek megszemélyesítői. Azonban, hogyha az özönvízről beszélünk, akkor van egy másik történet is a skandináv mitológiában, amely nem Bergelmirhez kötődik, hanem a Ragnarökhöz. Ez egy kataklizmikus esemény, amelyet világ végének is szokás hívni. A skandináv mitológiában az özönvíz mítosz nem egy olyan központi vagy nagyon kidolgozott téma, mint például a Bibliában található Noé története. Nos, a Ragnarök eseményeihez kapcsolódó vízözön, amely egy apokaliptikus eseménysor, magában foglalja a világ hatalmas áradással való elpusztulását és újjászületését is. Szóval a Ragnarökben az özönvíz úgymond nem a fő esemény, de valójában ez járul ahhoz hozzá, hogy elpusztuljon a világ. Ebből a szempontból a Bergelmiri és a mi világrendszerünk végét jelentő Ragnaröki vízözön lényegében nem is különböznek egymástól. Bizonyos szempontból egyébként van valamilyen áthallás a Bergelmiri és a Ragnaröki vízözönnel kapcsolatban, de ez a kettő alapvetően egymástól különáll. A Ragnarök során hatalmas csaták zajlanak az istenek és az óriások között. Az eseménysorozat részeként a világot elárasztja a víz. Most említenék egy pár szót magáról a Ragnarök eseményeiről, természetesen a teljesség igénye nélkül és kivonatosan. A főbb szereplők a következők. Loki az ármányos isten. Fenrir farkas, aki Loki gyermeke, és aki megöli Odint, az istenek istenét. Ott van Jörmungandr, a midgárdi kígyó. Ő egy másik gyermek a Lokinak, aki a tenger mélyén él, és kulcsszerepet játszik az áradás létrejöttében. Ott van Szurt, a tűzóriás. És mivel a skandináv istenek két fő csoportra sorolhatók, az Áz vagy Ász és a Ván családba, ezeknek más jelentősége van a Ragnarök alatt. Az Ázoknak valamivel nagyobb szerep jut, és a Vánok kevésbé vannak megemlítve benne. Felsoroló jelleggel azonban megemlítem őket. Odin a főisten Fenrir farkassal szemben veszíti életét a Ragnarök alatt. Előtte azonban harcba száll a jötunokkal, az óriásokkal, és mindent megtesz, hogy megvédje Asgardot és a világot magát. Asgard egyébként az ázistenek központja. Thor a villám és a viharok istene. Ő csap össze Jörmungandrral, a midgárdi kígyóval. Thor megöli a kígyót, de a harc után 9 lépést tesz, mielőtt a kígyó mérge megölné.
tehát ő is meghal. Tyr a harc és az igazságosság istene. Összecsap Gármmal, Hel vagy Hél őrző farkasával. Bár legyőzi Gármot, ő maga is halálosan megsérül a harcban. Loki, akit már említettem, alapvetően az Áz istenek korábbi szövetségese volt, de a Ragnarök ideje alatt az óriások oldalán harcol. Loki Siginnal, egy másik istennővel együtt, Szúrt vezetése alatt az istenek ellen vonul. A Ragnarök során Loki és Heimdall megölik egymást. Heimdall az istenek őrzője és az istenek seregének védelméért felelős. Ahogy már mondtam, összecsap Lokival, és mindketten meghalnak a küzdelemben. Ott van Freyr. Bár Freyr az Ázok között él Asgardban, ő eredetileg Ván, a termékenység és a béke istene. Ő Szúrt tűzóriással fog harcolni a Ragnarök alatt. Mivel Freyr fegyver nélkül indul csatába, ugyanis korábban elcserélte kardját, alul marad a harcban. Az Ázokon túl pedig ott vannak a vánistenek. Njörd a tenger és a kereskedelem vánistene. A Ragnarök előtt visszatér eredeti otthonába, Vanaheimbe. Szerepe a csatában nem hangsúlyos, de ő is részese az istenek bukásának. Ott van Freyja. Freyja a szerelem, a szépség és a mágia vánistennője. Valószínűleg szintén részt vesz a csatában, bár a történetek kevés részletet árulnak el róla. Maga a Ragnarök története szerint a világban fokozódik a káosz és a gonoszság. Egymást ölik a természet feletti lények, majd az özönvíz után a világ újjászületik. A víz visszahúzódik, és az áradás miatt egy új, tisztább világ keletkezik. Az emberiség két túlélője ekkor, Lif és Lifthrasir, egy fa, egészen pontosan Yggdrasil rejtekében maradnak életben, és újra benépesítik a világot. Nos, a végzet, a sors, vagyis más népen örlög, és a megújulás gondolata központi szerepet játszik az északi hitvilágban, ahogyan az a két skandináv történetből is kirajzolódik. Az északi mitológia szerint tehát a vízözön képe egyben testesíti meg a keletkezést, az újraalkotást és a pusztítást is. Bergelmir, valamint a Ragnarök történetével. Nos, fontos látni, hogy a Földet csaknem egészében átölelő özönvizek legendájának száma hatalmas. Bár lényegükben csaknem egyeznek, legalábbis sok bennük a hasonlóság. Vannak, amelyek részletesebben vannak felfestve, előzmény leírással, valamint komplex hatással, de vannak bizony olyan özönvíz történetek is, amelyekről nagyon keveset tudunk. Vagy pedig túl sokféle formában maradt fent. Egyébként napjainkban is folynak ezekkel a történetekkel kapcsolatban kutatások, hogy megtudjuk, hogy mégis mi alapján ihletődtek. Ott van a finn folklór Tuonela folyóján túl a Kalevala nemzeti eposz által tárgyalt kozmogónia, miszerint a Kalevala kezdetén a világ őselemként a vízből születik. A teremtés története szerint Ilmatar, az égi szűz, a víz felett repkedett, majd a vízbe ereszkedett, és ott lett megteremtve a föld, a nap, a hold és a csillagok. Bár ez általános értelemben nem özönvíz mítosz, a víz a finnek számára az ősi káosz szimbóluma, amelyből az élet származik. Finnország természetes földrajzi adottságai, a sok tó, folyó és tengerpart miatt a helyi áradások gyakoriak lehettek, és ezek mítoszok formájában maradhattak fent. Az emberek évszázadokon át magyarázták ezeket természeti csapásként, amelyek az istenek haragját tükrözhették szerintük. Ott vannak a szláv teremtés történetek. Ezek szerint a szárazföld, a vizek alól kerültek a felszínre, és a víz itt is egy ősi káosz állapotát jelképezi. Rod, a szláv mitológia teremtő istene irányítja a világ rendjét. Bár özönvízről kifejezetten nem beszélnek vele kapcsolatban, a víz, mint teremtő vagy tisztító erő, az ő szimbolikus világához tartozik. Ott van a japán mitológia is, ahol bár szintén nincs egy adott kataklizmikus özönvíz története, azonban mégis van egy arra nagyon hasonlító kép, a japán teremtés történet, amelyet a Kojiki, vagyis a régi idők krónikája és a Nihon Shoki, vagy Nihon Soki, vagyis a japán krónikák foglalnak össze. Ezek szerint a világ egy alapvetően formátlan és kaotikus állapotból születik. Kezdetben csak az ég és a föld létezett, közötte pedig egyfajta primordiális víztömeg, amely az élet forrása volt. A japán istenek, vagyis kamik közül ott van Susanoo, a viharok és tengerek kamija, aki egyes történetek szerint hatalmas árvizeket és áradásokat is okoz. Ott van valamint Ryujin, a tenger sárkány istene, a vizek uralkodója, akinek haragja óriási hullámokban és özönvízszerű eseményekben nyilvánul meg.
A legnagyobb kérdés talán az, hogy pontosan mi áll ezeknek a történetekben az eredete mögött. Az tény, hogy jelentős érdeklődés és vita tárgyát képezi az elmélet, hogy valóban érhette a Földet egy olyan globális, mindent elsöprő víztömeg, amely özönvíz egy közös eredetet jelent a különböző ma élő emberi rasszoknak, az elődeinknek, az ősi civilizációknak, akik mindenáron beszerettek volna számolni erről a valójában egy adott történésről az utódaiknak. Mielőtt a konkrét kutatásokra és a tudományos aspektusra térnénk rá, nézzük meg az egyik talán legérdekesebb történetet, ami bizonyos szempontból egy kakuktojásnak számít az özönvíz történetek között, és amelyet a legelső változatában az egyik legfontosabb filozófustól tudunk meg, mégpedig Arisztoklésztől, vagy más néven Platontól, aki először írt Atlantis történetéről. Atlantis történetének legkorábbi és legismertebb forrása Platón két műve, a Timaios és Kritias. Ezekben a dialógusokban Atlantis egy hatalmas, fejlett civilizációval rendelkező szigetként jelenik meg, amely az Atlanti-óceánban helyezkedett el. Platón szerint a történetet egyiptomi papok mesélték Szolónnak, az athéni törvényhozónak, aki az időszámításunk előtti 6. században járt Egyiptomban. Szolón elbeszélése később családján keresztül került Platónhoz állítólag. Atlantis szigete az elbeszélés szerint 9000 évvel Szolón ideje előtt létezett, és a Héraklész oszlopain, a mai Gibraltári szoroson túl helyezkedett el. Atlantis egy hatalmas birodalom központja lehetett, amely messze kiterjedt Európa és Afrika egyes részeire is. Platón szerint Atlantis fejlett civilizációval, bámulatos építészeti vívmányokkal és technológiával rendelkezett. Azonban lakói más özönvíz történetekkel párhuzamosan erkölcsi romlásba süllyedtek. A görög istenek különösen Poszeidón haragjában pusztulást küldött a szigetre, amely egy földrengés, majd egy áradás következtében eltűnt az óceán mélyén. Platón Atlantis történetét részben egy erkölcsi tanmesének szánhatta, amely bemutatja, hogy a túlzott hatalomvágy és erkölcsi romlás hogyan vezethet egy civilizáció bukásához. Az is lehetséges egyébként, hogy Atlantis csupán egy filozófiai konstrukció volt, amely Platón ideális államról szóló nézeteit pontozta ellen. És bár inkább ez lenne a valósághű magyarázata a történet megszületésének, mégis vitatárgyát képezi Atlantis léte. Vajon tényleg egy ősi és fejlett civilizációról lenne szó? Míg egyesek szerint csupán allegória, addig mások hisznek abban, hogy egy valódi, de mára eltűnt civilizációról beszélünk. Atlantis története az elveszett népek archetipikus példájává vált. Számos másik legenda, például Lemúria vagy Mu szintén egy fejlett, de eltűnt kultúrát említenek, amelyek Atlantis mítoszából meríthettek inspirációt. Azonban több elmélet is összekapcsolhatja Atlantiszt a valós földrajzi helyszínekkel és bizonyos végzetes katasztrófákkal. Egy időszámításunk előtt 1600 körüli vulkánkitörés elpusztította a mínoszi civilizáció egy részét, amelyet egyesek Atlantis mintájának tartanak. Illetve a történetben említett katasztrófák jól illeszkednek a földközi tenger térségében ismert geológiai eseményekhez. Az idők során Atlantis helyét számos helyszínnel azonosították, például a Mediterráneumban, az Atlanti-óceánban, sőt még az Antarktiszra is vannak elméletek, amelyek szerint Atlantis ott lehetett, mielőtt a kontinens jegesedni kezdett. A náci ideológusok többsége, különösen Heinrich Himmler, szintén érdeklődött Atlantis iránt. Úgy hitték, hogy Atlantis lakói az árja faj elődei lehettek, és expedíciókat indítottak ennek bizonyítására. Atlantis inspirált számos irodalmi művet, filmet és tudományos fantasztikus történetet is. Jules Verne, vagy magyarosan Verne Gyula, 20 000 mérföld a tenger alatt című 1980-as regényében kapja talán a legméltóbb és legszínesebb leírását Atlantis. A történet során Nemo kapitány és a Nautilus legénysége eljut egy elsüllyedt város romjaihoz az Atlanti-óceán mélyén, amelyet Atlantisnak neveznek. Verne Atlantiszt egy letűnt, egykoron fejlett civilizációként ábrázolja, amelynek maradványai a tengerfenekén nyugszanak. Bár az ábrázolás nem központi eleme a regénynek, mégis hozzájárul Verne misztikus és tudományos fantasztikus világához.
Nos, úgy gondolom, hogy az Atlantis mítosz méltóképpen zárja le az özönvíz legendák sorát. Sokan kérdezhetnék, hogy az egyik legősibb és leggazdagabb földi kultúra az egyiptomi rendelkezik-e özönvíz történettel, és ez a kérdés teljesen jogosan merülhet fel. Nos, az egyiptomi kozmogónia szerint a világ kezdetén csak a Nun, a káosz ősvize létezett. A teremtés ugyanis ebből indult, amikor az első szárazföld, a primordiális halom kiemelkedett belőle. Ez a motívum emlékeztethet más kultúrák özönvíz történeteire, ahol a víz a teremtés előtti káoszt jelképezi. Ezen túl egyébként az egyiptomi mitológiában szintén van egy isteni csapás által okozott tömeggyilkosság. Ré napisten ugyanis megharagudott az emberiségre, mert azok tiszteletlenek voltak vele szemben. Bosszúból tehát elküldte Szekmetet, hogy pusztítson. Bár ez nem özönvíz, hanem általános vérontás formájában történik. Az esemény az emberiség pusztulásáról és részleges megsemmisítéséről számol be, ami azért bizonyos párhuzamokat mutat az özönvíz történetekkel, de teljes mértékben mégsem az valójában. Az egyiptomiak számára a Nílus áradása évente ismétlődő, amolyan kis özönvíz lehetett, amit isteni ajándéknak tartottak. Hapi, a Nílus istene felelt az áradásért, ami nem pusztító, hanem megújító erőként jelent meg. Szóval az egyiptomiaknak nincs özönvíz története, de gondoltam, hogy érdemes ezt tisztázni, mielőtt felteszitek nekem ezt a kérdést komment formájában. Most pedig a történtek után szeretném, ha rátérnénk a tudományos magyarázatokra és kutatásokra, azokra a tényszerűségekre, amelyek bizonyíthatják vagy cáfolhatják az özönvíz témáját. Ez a rengeteg történet, legenda, mítosz, beleértve a bibliai özönvíz történetet is, természetesen rengeteg kutató, tudós és különböző szakértő érdeklődését is felkeltette, akik ennek utána járván adnak egy bizonyos képet, hogy pontosan mi is történhetett, minek köszönhető a Föld minden pontján ismert történet. Vannak elméletek, miszerint az említett özönvíz történetek hasonlósága nem csupán a véletlen műve, vagy csak a képzelet szüleménye lehet. Egyesek szerint ez egy inkább valós, történelmi esemény leírása lehet a népek egyéni értelmezésében és nyelvén, amely egy kollektív emlékezetből származik, és amely világszerte jelentős hatással volt az emberi társadalmakra. Maga a jelenség egyébként valóban figyelemre méltó, és nem igazán tudunk még egy ehhez hasonló és ennyire elterjedt történetet. Több 100 olyan kutató van, akik valamilyen módon arra a következtetésre jutottak a kutatásokat követően, hogy mindenféleképpen volt egy olyan esemény, amelyet özönvízszerű történésként lehet leírni. A több 100 személyből felszeretnék sorolni párat név szerint. Nyilván teljes elmebaj lenne, hogyha a teljesség igényével felszeretném sorolni a több 100 nevet. De kivonatosan ott van Walter Pitman és William Ryan. Munkájuk a Fekete-tengeri özönvíz történetének felderítése. Pitman és Ryan geológusok az 1990-es években azt állították, hogy hozzávetőlegesen 7500 évvel ezelőtt a Fekete-tenger területén hatalmas áradás történt, amikor a földközi tenger vizét a Boszporusz áttörése bezúdította a Fekete-tengerbe. Ez a regionális esemény lehetett szerintük a globális özönvíz mítoszok egyik fő forrása. Kutatásuk szerint a maihoz képest 100-150 métert is emelkedhetett akkor a vízszint a régióban, ami hozzávetőlegesen 60 000 négyzetkilométernyi plusz területet tarolt el a mai állapotokhoz képest. Hogy ezt könnyebben el tudjuk képzelni, ott van Magyarország legnagyobb megyéje, Bács-Kiskun megye. Ez a megye mindösszesen 8445 négyzetkilométer területű. Bács-Kiskun megyéből majdnem 7 kellene ahhoz, hogy lefedje ezt a 60 000 négyzetkilométernyi területet. De ha egész országhoz szeretnénk hasonlítani, akkor ott van Horvátország teljes területe, vagy Litvánia. Tovább haladva ott van Robert Ballard. Ballard a Titanic felfedezője, aki aktívan kutatta tudományos módon a Fekete-tenger fenekét. A 2000-es évek elején ősi települések maradványaira bukkant, amelyeket az ott élők szemszögéből egy akár özönvízszerű katasztrófa önthetett el. Nos, ha összevetjük Ballard felfedezését Pitman és Ryan kutatásaival, akkor akár egy 60 000 négyzetkilométernél sokkal nagyobb területet is kaphatunk, amelyet elöntött az árvíz, ez azonban egy akár teljes magyarországi területet is lefedhet. Azonban tovább megyek. Ha ez igaz, és a Fekete-tenger 90-120 méteres tengerszint alatti mélységében is voltak egykor települések,
akkor ez minden kétséget kizáróan arra utal, hogy a Földünk vízképe teljesen más alakot öltött egykoron, amely drasztikus módon változott meg az évezredek alatt. Ezt a változást kétség kívül okozhatta egy globális árvíz is akár, amely több mint 100 méterrel is megemelhette a tengerszintet. Ezt az elképzelést valamelyest alátámasztja a Pangea elmélet. Ott van Charles Hapgood. Charles Hapgood korábban azt állította, hogy a Föld kéreg elmozdulásai miatt óriási jégolvadások és áradások következhettek be, amely egyértelműen megihletője lehetett ezeknek a mítoszoknak. Charles Hapgood állítása egyébként igaz és több szempont mentén is bizonyítható. Az utolsó jégkorszak csúcspontján mintegy 52 trillió liter, azaz 52 millió köbméter víz volt fagyott formában a Földön. Ennek a mennyiségnek az olvadása kétségtelenül befolyásolhatta a Földünk globális vízképét. Ez az 52 millió köbméter akkora mennyiség, amely az európai kontinenst 5,1 méter magasságban, Magyarországot pedig mintegy 559 méter magasságban tudná beborítani, ami elképesztő. Ezt, vagyis az utolsó jégkorszakot egy kicsit később még meg fogom említeni egy másik témával kapcsolatban. Rajtuk kívül pedig ott van az a sok száz említett kutató és tudós, paleontológus, ökológus, geológus, paleoklimatológus, asztrobiológus, tengeri régész, óceánkutató, paleográfus, meteorológus és katasztrófa történész Andrei Csapaliga, Bruce Masse, Nicholas P. Fleming, Cesare Emiliani és James Kenneth például. Azonban természetesen vannak olyanok is, akik cáfolni szeretnék az özönvíz elméletét. Ők legfőképpen 3 argumentumra, vagyis érvre koncentrálnak. Az első, hogy az özönvíz kutatása egy interdisziplináris kutatómunkát igényel. Ennek értelmében az özönvízzel kapcsolatos tudományos munkák sokféle területet érintenek, és nem minden kutató veszi figyelembe ezt. Ennek értelmében nem tudja senki sem minden kétséget kizáróan bizonyítani a globális özönvíz hipotézist. Második argumentum, hogy a régészet és a földtan folyamatosan fejlődik. Folyamatos jelleggel kerülnek elő új leletek és adatok, amik árnyalják a történéseket. Ezzel párhuzamosan egyébként még nincs olyan kézzel fogható bizonyíték a kezünkben, ami minden kétséget kizáróan cáfolhatná vagy bizonyíthatná globális özönvíz elképzelést. A harmadik argumentum a regionális fókusz. Gyakorlatilag csaknem az összes kutató egyetlen adott földrajzi területet képes csak megvizsgálni. Ott vannak például a fekete-tengeri, a mezopotámiai és a dél-ázsiai kutatások. Egyszerűen nincs arra lehetőség, hogy egyetlen kutató a teljes föld területén végezzen kiterjedt, de ugyanakkor nagyon aprólékos feltérképezést és kutatást. Ezen problémák megfogalmazása természetesen árnyalja a kutatások minőségét. Figyelmeztetnek, hogy nem lehet teljesen adekvát vagy messze menő globális konklúziónk egy regionális premisszából. Azonban ellene megy a végérvényes cáfolatok hitelességének is. Ott van Richard Dawkins. Dawkins jelenleg is él, ő egy kortárs evolúcióbiológus, aki a globális özönvizet kizárólag mítoszként tekinti. Szerinte ezt az elméletet sem paleontológiai, sem geológiai adatok nem tudják alátámasztani. Továbbá az evolúció és a földtörténeti időskálák alapján az élővilág globális pusztulása szerintem nem történt meg az emberi történelem során. Teszem hozzá, hogy én sem találtam olyan kutatást, amely kifejezetten a globális özönvíz tényét vizsgálta volna. Mindegyik csak lokális cáfolatot vagy megerősítést tudott eddig felmutatni. A globális özönvíz tényére legfeljebb következtetni tudunk, de egyértelműen nem tudjuk bizonyítani. Így Dawkins állításai önmagában még nem képesek cáfolni a hipotézist, de ő személy szerint egyértelműen ellenzi ezt. David Montgomery a globális özönvíz egyértelmű geológiai bizonyítékait hiányolja, és a mítoszokat regionális eseményekkel magyarázza, mint például egyes nagy árvizek, vagy a jégtakaró olvadás jelensége. Szerinte a lokális áradások nem embernagyságrendű, monumentális látszata lehetett az eredője annak az elképzelésnek, hogy az özönvíz globális méreteket ölthetett, ami mindent összevetve szerinte csupán csak egy költői túlzás lehet. Carl Sagan többek között az asztrofizika népszerűsítője. Ő azt állítja, hogy az özönvíz mítoszok inkább pszichológiai és kulturális gyökerekkel rendelkeznek. Bár erre mutatnak, de nem képesek bizonyítani önmagukban egy globális árvíz tényszerűségét.
Sagan ugyancsak ellene megy a globális méretű verziónak, amellett, hogy elismeri a kutatások bizonyságát, és elfogadja a helyi árvizek által történt hatalmas pusztulások tényét. Paul Heinrich régészeti és geológiai bizonyítékok alapján állítja, hogy a globális özönvíz nem lehetséges a jelenlegi tudományos ismereteink szerint. Szerinte a helyi árvizek és természeti katasztrófák azok, amik okozzák és mindig is okozták a mítoszok kialakulását. Ahogy látjuk, ez a tudományos álláspont nem egyedi. Az özönvíz mítosz globális tényszerűségére még egyelőre nincs kézzelfogható és minden kétséget kizáró bizonyítékunk. Az említetteken kívül természetesen van bőven olyan tudós is, akik egyfajta köztes álláspontot képviselnek a témával kapcsolatban. Ők többnyire megértették és kommunikálják is a 3 fő problémát, amely szerint nem lehet csupán tudományos módon sem minden kétséget kizáróan bizonyítani vagy cáfolni egy globális özönvíz tényét. Az izlandi vulkanológus Haraldur Sigurdsson szerint a Föld történelmében voltak hatalmas regionális katasztrófák, például vulkánkitörések és földrengések, amelyek özönvízszerű árvizeket okoztak. Ezek mértéke valóban elérhette azt a méretet, amely egyszerre több társadalom pusztulását is jelenthette a Föld különböző pontjain. Azonban az is erősítheti az elképzelést, hogy az ősidőkben még nem tudták az emberek, hogy mégis mekkora a Föld kiterjedtségében. Így egy akár pár 10 000 négyzetkilométert elpusztító áradás is globális méretűnek tűnhetett a szemükben. Az antropológus és történész Jared Diamond szerint az özönvíz mítoszok szintén emberi tapasztalatokra, helyi áradásokra, földrengésekre épültek, és ezeket a társadalmak kollektív emlékezetében nagyították fel. Ez a fajta felnagyítás, amelyet Diamond említ, egy valóban megfigyelhető jelenség, azonban cáfolja az állítás, hogy a globális özönvízről szóló történetek a világ minden területén lényegében azonos nagyságúak. Ez pedig árnyalja azt az elképzelést, hogy minden civilizáció azonos nagyságrendi szinten nagyította volna fel a saját özönvíz mítoszát. Nos, fontos látni, hogy tudományos szempontból a globális árvízelmélet hívei gyakran hivatkoznak olyan geológiai bizonyítékokra, amelyek helyi, lokális katasztrófákon túlmenően a Föld történetének hatalmas árvízi eseményeire utalnak. Ott van példának okáért az utolsó úgynevezett Younger Dryas jégkorszak. Erről már tettem említést korábban. Ez a jégkorszak az, amelyet a holocénkor követett, és amelynek legvégén megközelítőleg 11.700 évvel ezelőtt jelentős méretű gleccserek kezdtek olvadni, ami egyértelműen a tengerszint drasztikus emelkedéséhez vezetett. Ez a speciális esemény minden bizonnyal kiterjedt áradásokat okozhatott, és különösen az alacsonyan fekvő vízparti területeken mért végzetes csapást, ahol bizonyított tény, hogy előszeretettel építettek közösségeket a korai társadalmak. Ezen túlmenően bizonyították katasztrofális áradások tényét különböző helyeken is. Ilyen például a már szintén említett Fekete-tengeri árvíz hipotézis, ami szerint hozzávetőlegesen 7600 évvel ezelőtt a földközi tengerből a Fekete-tengerbe hatalmas vízbeáramlás következett be. Míg ott libeg a fejünk felett, hogy egy globális, minden szárazföldet beborító vízözönre egyértelműen nincs kézzel fogható bizonyíték, sem geológiai esély, addig a bibliai Noé özönvíz történetében említett felszín alatti vizekre van bizonyíték. A talaj alatti vizek bár több rétegben helyezkednek el, mégis mennyiségre jelentős, egyáltalán nem elhanyagolható víztömegről beszélünk. Azonban nézzük meg számszerűen, hogy vajon elegendő lenne-e, hogy megvalósulhatott-e egykoron egy teljes földet beborító vízréteg. Ez azért fontos dolog, ugyanis az az elképzelés, miszerint egy csak esőcsapadék útján bekövetkező vízözön történt volna, a mai tudásunk szerint egyszerűen fizikailag elpusztítaná a világot. Ez esetben azonban nem maradhatott volna egyetlen emberi túlélő sem. Egyes kutatók, akik az özönvíz történetiségét természettudományos szempontból vizsgálják, arra a következtetésre jutottak, hogy egy globális özönvíz, ami a teljes föld felszínét víz alá borítaná, fizikailag és éghajlati szempontból gyakorlatilag lehetetlen lenne. Ez legfőképpen a hőenergia problémának lenne köszönhető. Ennek értelmében ahhoz, hogy a Föld teljes felszínét víz borítsa, az óceánok jelenlegi szintjénél több mint 3-szor akkora víztömeg lenne szükséges.
A Föld rendszerében ilyen mennyiségű víz természetes formában jelenlegi tudásunk szerint egyszerűen nem létezik. Ha feltételezzük, hogy ez a víz például az atmoszférából, kondenzáció révén, vagy a földkéreg mélyebb rétegeiből érkezne, az olyan mértékű óriási hőenergia felszabadulásával járna, amely drasztikus mértékben emelné meg a légkörben a hőmérsékletet. És mindjárt számszerűsítem is ezt a drasztikus számot. Ebben az esetben az atmoszférában lévő vízgőz hatalmas mennyiségű, rejtett hőt szabadítana fel, amikor az a felhőkből eső formájában hull alá. Egy tanulmány szerint, ha elegendő vízgőz csapódna ki ahhoz, hogy a Föld felszínét több kilométer mély víz borítsa, a légkör hőmérséklete meghaladná a 120 Celsius fokot is. Ez a 120 fok fölötti hőmérséklet az emberi és a legtöbb élőlény élettartam határát messze meghaladná. Más szóval élhetetlen környezetet teremtene, amelyet egyetlen élőlény sem lenne képes túlélni. Az özönvízhez kapcsolódó elméletek egy része azt feltételezi, hogy a víz a Föld alól, például víz alatti forrásokból vagy tektonikus hasadékokból származhatna. Amit kicsit még részletezni fogok a mennyiségekkel kapcsolatban. Ezeknek a folyamatoknak azonban szintén jelentős hőenergia felszabadulás lenne a velejárója. Például a földkéreg megnyílása során felszabaduló hő, amikor is a magma érintkezik a vízzel, tovább növelné az óceánok és a légkör hőmérsékletét. Más szóval ez sem egy egyértelmű forgatókönyv, amely minden körülmény között megállná a helyét. Hangsúlyozom, hogy egy olyan esetről beszélünk, amikor a teljes föld felszínét több kilométer magasan vízréteg borítja, és nem csupán részlegesen. William Hyde és David O'Neill tanulmánya a globális vízborítás és a klíma kapcsolatát vizsgálta. Következtetésük szerint a szükséges vízmennyiség kicsapódásának energiája a globális átlaghőmérsékletet legalább 100 Celsius fok fölé emelné, ami az életet teljesen ellehetetlenítené. Bár nem számít tudományos kutatónak, de maga Isaac Asimov is hangsúlyozta esszéiben, hogy egy globális özönvíz geofizikai következményei beleértve a hőenergia felszabadulását is kizárják annak lehetőségét, hogy az emberi történelem során az ne jelenteni az egyszerűen túlélhetetlen teljes megsemmisülést. A már említett David Montgomery geológiai bizonyítékok alapján mutatott rá, hogy egy globális özönvíz nem csak geológiailag, hanem éghajlati szempontból is fenntarthatatlan lenne. A hőmérsékleti hatások globális katasztrófához vezetnének. Most nézzük meg a már említett felszín alatti vizeket. Ugyanis egy mindent beborító özönvíz esetében egyszerűen muszáj lenne számolnunk ezzel is. Ezeknek a felszín alatti vizeknek nagyságrendileg 3 fő típusát különböztetjük meg, 3 fő forrását. Első a talajvíz. Ez a talajban a felszíntől viszonylag sekély mélységben található, ahol a talaj pórusai vízzel telítettek. Aztán ott van a rétegvíz, más néven artézi víz. Ez a mélyebb rétegekben helyezkedik el és zárt víztartó helyeken található, sok esetben nyomás alatt áll. A harmadik pedig a geotermikus víz. Ez kifejezetten nagy mélységekben, akár több ezer méter mélyen helyezkedik el. Általában magas hőmérsékletű és vulkanikus vagy geotermikus területeken fordul elő. Nos, ezen föld alatti vízkészletek nem elhanyagolható része található a felszín alatt. Ezzel kapcsolatban egyébként többféle elképzelés is elterjedt már. Az egyik álláspont szerint egyszerűen nem vagyunk képesek felmérni pontosan milyen mértékben lehetnek, vagy lehettek egy koronatalaj alatti víztömegek. Több kutató szerint ez a vízmennyiség megközelítheti, meghaladhatja, vagy akár többszörösen is meghaladhatja azt a mennyiséget, mint ami a felszínt felett található. Az óceánokban, tengerekben, tavakban, folyóvizekben, és így tovább. Azon szakértők szerint, akik ezen az állásponton vannak, egyszerűen nem lehet megállapítani. Egyszerűen nem rendelkezünk olyan technológiával, amellyel pontosan meg tudnánk állapítani, hogy mennyi víz lehet a talaj alatt. Csupán találgathatunk. Azonban meg lehet, hogy még csak nagyságrendileg sem vagyunk képesek megsatszolni a valóságot. Nos, ez volt az egyik elképzelés. Bevallom, egy kissé szerény, és ez a népszerűtlenebb, ugyanis az ember természetéből adódóan nem szereti beismerni, ha valamit nem tud, sőt, mi több, még csak nagyságrendileg sem tudja. Azonban vannak bizonyos számítások is, amelyeket, hogyha megnézünk, akkor kaphatunk egy nagyjáboli képet arról, hogy milyen nagyságrendben található szórás. Azt viszonylag pontosan meg tudjuk állapítani, hogy a föld felszínén lévő vizek mennyisége hozzávetőlegesen 1386 millió köbméter. Vagy más szóval
1 milliárd 386 millió köbméter. Egy kutatás szerint a felszín alatti vizek, az édes és sós vizek egyaránt a föld felszíni vízkészletek csupán 1,69%-át teszik ki. Azaz hozzávetőlegesen 23,4 millió köbméterről beszélhetünk. Ezek forrása a néhány métertől a több ezer méter mélységig terjednek. És bár nyilvánvalóan hatalmas mennyiségről beszélünk ez esetben, de még ez a mennyiség sem lenne alkalmas arra, hogy képes legyen beteríteni a Földet. Annak csupán nagyjából az 1/4 tudná 1 méter magasságban ellepni. Ez az elképzelés viszont semmilyen szempontból sem mondható egy globálisan halálos mennyiségnek. Még vannak más kutatások, amelyek arra az eredményre jutottak, hogy bár nem tudjuk meghatározni a pontos mennyiséget, de az is elképzelhető, hogy a Föld alatt sokkal több víz van, mint a fölött. Ez esetben viszont egy globális árvíznek a képe már nem is tűnik lehetetlennek. Az eddigieket összefoglalva továbbra is jelentős vita és találgatás tárgyát képezi az a kérdés, hogy egy egyedülálló nagy árvíz valódi eseményként söpörte végig a teljes Föld felszínén, amelyet a Föld összes jelentős ősi civilizációja oszt valamilyen formában. Az árvízről szóló mítoszok minden kontinens különböző kultúráiban elterjedt jelenléte valóban feltűnő, és fontos kérdéseket vet fel eredetükkel kapcsolatban. Mégis hogyan lehetséges, hogy a hatalmas óceánok által elválasztott, még az egymással addig nem is érintkezett civilizációk is hasonló történetekkel álltak elő? Ezek a történetek a regionális változataik és valamennyi eltérés ellenére osztják azt a tényt, hogy egyszer bizony történt egy emberi életeket kiontó özönvíz, amely egy beavatkozás, egy megújítási szándék okán következhetett be, legalábbis a szakrális jelentőségét figyelembe véve. Azon túlmenően, hogy meglepő hasonlóság van a különböző történetek között a Föld különböző területein, fontos tisztában lenni azokkal a tényekkel, hogy a tengerek és óceánok mélyén találhatóak bizonyos üledékek, amelyek rétegesedése és a fosszíliek jelenléte egyértelműen arra utal, hogy az ősi időkben jelentős vízszintemelkedések és számos regionális vízözön történt. Régészeti ásatások során találtunk már olyan leleteket, amelyek víz alatti települések maradványaiból származnak, például a már említett Fekete-tenger környékén. Itt elmerült településeket fedeztek fel, a tengerszint alatt mintegy 100 méterrel. Ez elképesztő. Bár a tudományos kutatások eddig még nem találtak olyan geológiai és paleoklimatológiai bizonyítékot, amely egyértelműen és minden kétséget kizáróan alátámasztaná és bizonyítaná a globális özönvíz kérdését. Fontos látni, hogy a kutatások természetükből adódóan lokális vagy regionális szintre korlátozódnak csupán. Sajnos nem létezik egyelőre olyan kutatás, amely tudományosan bizonyíthatná azt az elméletet, hogy legalább egyszer a Föld történelme során bekövetkezhetett egy olyan teljes Földet beborító csapás, amely nem hagyott száraz területeket a bolygónkon. Na de akkor mi a konklúzió az özönvíz történetekkel és a tudományos magyarázatokkal kapcsolatban? Nos, egyértelműen csak a regionális katasztrófákkal kapcsolatban van tudományos konszenzus. Ezek ugyanis bizonyított tények. Teljesen egyértelmű, hogy a világtörténelem folyamán több egymástól független természeti csapás is előfordult, amelyek külön-külön is egy teljes Földet beborító vízözönre engedtek következtetni. Azonban fontos látni, és még egyszer hangsúlyozom, hogy egy teljes Földet beborító vízrétegre egyszerűen nincs közvetlen bizonyítékunk. És bár közvetlen cáfolata sincs, a jelenlegi tudásunk alapján ez a forgatókönyv egyenesen lehetetlen lenne. Azonban ezt a gondolatmenetet azzal érdemes lezárni, hogy egyszerűen nem lehet kizárni azt a lehetőséget sem, miszerint tényleg a valóság része volt egykoron Noé, Utnapishtim, Manu, Tata, Tafaki, Deukalion, Bergelmir, valamint a többi özönvíz történetek főhőseinek legendái. Vajon Platón története Atlantisról nem csak egy mese, hanem egy valós történet lehetett? Talán mindennél fontosabb kérdés a témával kapcsolatban, hogy mégis mit árul el a jelenség az emberi természetről. Arról, hogy hogyan képes az ember ábrázolni és fenntartani. Köszönöm, hogy velem tartottál. Amennyiben tetszett a videó, lájkold és oszd meg a barátaiddal, ha érdekesnek találtad. További kellemes napot. Sziasztok!